Ez az enebás advert. Annyira, hogy unhinged szar, de közben annyira jó, úgy szeretem. Annyira vicces. Hello! Sok szeretettel köszöntök mindenkit az Alan Wake végigjátszásom folytatásánál. Szervusztok, kedves lányok, kedves srácok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit is. Hello, hello! Ki hogy van? Ki hogy van? Írjátok meg a chatben, hogy vagytok, hogy érzitek magatokat ma ezen a csodás péntek estén. Én egy fokkal jobban, mert szerencsére az adás előtt tudtam pihenni egy jót. Szóval úgy érzem, hogy így csöppet visszatöltődött az energiaszintem, így ezután a hét után. Hello, sok szeretettel köszöntök mindenkit, és Beatrice, köszönöm szépen, hogy itt miközben vártunk az adás kezdésre. Te nyomtál egy 10-es csatornatagság támogatást nekem, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. Ma 1 éves a Senshi tagság, és ma van a szülinap is. Wow, Ingrid, micsoda véletlen egybeesés. Micsoda véletlen egybeesés. De király, köszönöm szépen, és boldog születésnapot kívánok neked. András, láttam, hogy agyilag fáradtan érzed magad, szóval jó pihit meg. Jó lazulás neked, amennyit csak lehet. Begyulladt a bólám, de elvánszorodtam a mamutba a Fűrjék előadásra. Milyen bólád gyulladt be? Gondolom bokád gyulladt be, de yikes, mielőbb jobbulás neked, basszus, hogy pihentesd azt a szarbokát, azt a mindenit. A különböző félefajta lábsérülésekkel mostanában én is effét túlzottan is up-to-date-ek vagyunk, így át tudjuk érezni a nehézségét a dolognak. A mamitba, tényleg nem is láttam azt, hogy mamitba. Mintha azt mondanád, hogy a mamádba mentél, azért megnézd az új a 10. barkácseszköz című horrorfilmet. Yikes! Yikes! Mammut. Mammut. Nekem a sarkam fájdogál mostanság. Yikes! Yikes! Ezek a sarkak. Beatrice, a csutába. Szóval Beatrice, köszönöm szépen, hogy még 5 tagságot ajándékoztál előtt, kedves embernek. Köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. Felébredt ellennel érezzük jól magunkat? Igen. Igen. Ellen has been awakened. Let's all of us feel good. Hi, I'm Laci Power from Hungarian. I want to you make some dance. Hogyha erre emlékeztek még. I'm Laci Power from Hungarian. Amúgy igen, a drágalátos Brian miért nem olvas már megint? Nézzük csak, Brian. Fasz bajod van neked. Nem baj. Megpróbálom megint azt megcsinálni, amit múltkor is csináltunk. Frissítünk egy gyorsítótárat. Az adott forráson az múltkor is segített. Aztán talán előbb-utóbb helyre jön. Most kicsikét kifagy, aztán előbb-utóbb helyre jön. Kapsz egy 5-ös angol dolgozatra, és emelt szintű angol feladatra kaptál 5 ist. Szívből gratulálok neked. Nice cock! Good going! Te a szart jól csinálod. Ellen lámpácsa világítsa be az esténket. Tombaron áthajít is lázzal, torokfájással karöltve, mint kb. Mi az elmúlt 1,5-2 hétben, sőt a torkomról még most jött le rendesen ez a kurva slime termelés, szóval Tibor, mielőbb jobbulást kívánok nektek is. Nyelvtarra meg egy est. Nem akartam ezt mondani, de nekem is eszembe jutott, de nem akartam keciledni az örömödre. De nice. 5-ös az most a lényeg. A magyar nyelvtan az mindig tud regenerálódni. Hoz a torok kéményseprője mester. Mondhatnám a lófasz is a torok kéményseprője, de kinek mi? Wow. Mondjuk a hószukorkákat pont, hogy nem szeretem, nekem az nem válik be sajnos, nekem más működik, és nem a lófasz, hanem másféle fajta orvosi készítmények. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, hello, szép estét nektek! Szép estét! Ó, halljátok, Brian kezd felébredni. Legalábbis azt hiszem. Legalábbis. Valami történik. Vagy csak Beatrix beüzemelte magát is. Haj.
Ez megy neki. Jó, akkor előbb-utóbb a YouTube-os holmi is fog neki menni. Remélem, előbb-utóbb. Köszönöm szépen a tesztet, Beatrix. Köszönöm szépen. Igen, Max, szerbusz, most végeztünk, ne haragudj. Strap van jó a torokra? Az is jó a torokra. Az is. Csak Beatrix kellett, hogy minden működjön, látjátok? Dencs, nem kapsz bocsánatot, az akkora szarpoén volt, hogy nem kapsz se bocsánatot, se elnézést se. Semmit nem kapsz! A rohadt életbe. Na jó van. Kedves lányok, kedves srácok, szerintem lahás kebab is jó, hogy nem Goku, amit írtál, azt a mindenit. Meg vagyok, Max, meg vagyok, köszönöm szépen a kedvességed. Amit a házi pár az nem gyógyít, az kórházért kiállt. Funny story, amikor még 576-oztam és a West Endben dolgoztam, előfordult, hogy úgy kezdtem a napomat a téli nagy hajtásban, amikor kb. Mindenféle fajta göthös szarság is terjedt, főleg az emberek, meg az emberek által ide-oda osztogatott koszos pénz miatt, hogy felkeltem, megittem reggel egy kis pálinkát, az lehozta az összes démont a torkomról, és egyből jobban voltam egész nap. Ebből nyilván nem csináltam rendszert, egyszer-kétszer csináltam, csak meg mikor már úgy éreztem, hogy itt már kb. Csak a pap fog segíteni. De yikes. Igen, úgy néz ki, hogy az adománycsetek azok működnek, de a kedves embertagságok most úgy néz ki, hogy nem. Igen, ezek működnek. Most várja, nem hallok semmit. Jó kis stream elemezbe kibelépegetni. Jó kis stream elementbe, akkor belépünk és kilépünk még egyszer. Addig ti szépen beszélgessetek a chatben, amíg én itt dolgokat javítok. Connect with YouTube. Fuck yeah. Ez? Megérkezett Carrie. 5 azzal előttették. Yeah. Yeah, about that. About that. Na nézzük csak. Ovner, live, oké, logout. Login még egyszer. És hogyha Elfi azt mondja, hogy ez biztos segíteni fog az én bajomon, akkor én hiszek neki. Na jól van. Jól van, jól van. Ó, és beszarok, tényleg működik. Efi, köszönöm szépen a kedvességed és a segítségedet. Azt a mindenit. Ilyen muslica. Yes! Bender done that, ez így van. Ez így van, Efi is. Tapasztalt probléma megoldó. Még nem jött meg az ösztöndíj, Brian. Ez a Kinder Bueno támogatás összeg. Wow. Szóval nagyon szépen köszönöm a kedvességeteket és a támogatásokat, kedves lányok, kedves srácok. Előbb-utóbb biztos vagyok benne, hogy akkor az összes többi baromság is, amit Brian elfelejtett mondani, be fog töltődni szépen. Gondolom csak szépen lassan. Szépen lassan. De én szerintem nem is szaporítom tovább a szót. Látjátok, ott van ezán, ott van a chatben ezán, látjátok, hogy ott van az ezán? Meg mindenki más is szól. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, sziasztok! Na jól van. Szerintem mi párommal találkoztunk Senshivel 2005-6 körül, gyakran járkáltunk arra felé. 2005-6 körül elég sok felé volt 576 KB volt Magyarországon, szóval lehet. Lehet, de nem szűkíti le a kört. Ezen nem mozdulj. Maradj ott, ahol vagy, ezen, ahogy a Sinking City-s térképen is mutattad, hogy ott vagy. Maradj ott! És ne csinálj semmi rosszaságot. Szóval, abba hagyom szépen most már a zenét is, visszapattanunk az videójátékba. Szóval felvétel, és valószínűleg azért látok most egy nagy feketességet, mert csinálnom kell egy ilyet. Oh yes. Megvárjuk még
Ó, szuper. Most lemerem fogadni, mindenki elkezd pánikolni, hogy jaj, egy pár másodperc elment a stream. Vagy nem, remélem nem. Help you folks? Jej. Igen, Hajni, egyszer valamikor dolgoztam ott is. A Moszkva tér, Széna tér közelében lévő mamutban. Szóval, megérkeztünk szépen ide. Senshi az Xbox-os cuccokat. Szerintem a harmadik emeleten a dobhártyám. Áó. Helyes, Péter, nagyon helyes. Élvezd a szeretetemet. Élvezd a szeretetemet, miközben azt mondom, hogy csak már, hogyha egy pillanatra nincs vagy kép, vagy hang ezen az élő adáson, mindenki elkezd pánikolni a chatben, hogy úristen, csak nálad nincsen valami. És én tudjátok, hogy én is tudok pánikolni, hogyha úgy van. Na nézzük csak. Beszélj a menedzserrel. Wake és Barry megérkezett a lakóparkból, hogy találkozzanak Rose-zal, aki szerint nála van Wake kézirata, ami ahhoz kell, hogy elvileg az elrabolt feleségecskénket megmentsük az emberrablóktól. De hogy ki az ördög... Ki az ördög, és hogy a francba szerezte meg Rose a kéziratunkat, amit elvileg az egyhetes kimaradásunkban írtunk, az egy kurva jó kérdés. Az egy kurva jó kérdés. Beatrice, köszönöm szépen a plusz 5 tagságot, amivel támogattad a csatornámat és a munkásságomat. Köszönöm szépen a kedvességedet. Wow! Na hajrá! Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Rose. Works as a waitress down at the diner? Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? Én vagyok Alan Wake. Ez meg itt Barry. Oh. I'll show you her trailer. Textúrák, please. Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and, get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing Ó, az jó sztori. I don't hold with that sort of thing. Micsoda kabát. Szuper piros. There was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Oh. Yikes. Barry adja itt nekünk a kontextust a régi történésekről, hogy tűnt el a sziget annó. 1970-ben kitört alatta egy vulkán, és a kitörés alatt elnyelődött a sziget ezzel a Thomas Zane nevű emberrel, aki búvárkodott ott. Mindjárt követjük az embert. Csak tudjátok, hogy jó körbe kell néznünk, mert Ellen szeret mindenféle fajta szart összeszedni. Főleg kávés termoszokat, meg papírkákat, meg ilyesmiket. Barry nagyon szépen ki vagy öltözve ezzel a színskálával. Ez a jó kis Hawaii mintás ing. Ez a kargósortos apukás nadrág. Ez a remek szartaposó túrabakancs, a jó vastag fehér zokni. Egy picike kilátszik a lábikpótból, csak hogy mégsem legyen túl meleged, de közben mellé ez a szuper orkán kabát. Nagyon király. A víz rossz. Olyan rossz a víz, hogy kitört alatta a vulkán. Hogy nem sül meg benne. Nem tudjuk, hogy hány fok van itt. Lehet, hogy ő nagyon szereti, hogyha jó meleg. Ne igyál a fekete vízből, amiben talán egy eldritch entitás lakik. Nem. Nem. Szuper érzékenyen felsétálok mindenhová. Oh! Mekkora fekete luk van ott, azt a mindenit. No more water. Jó, only drink Sankirái spring water. Ilyenkor eszembe jött az a videó arról az indiai csávóról. Hello, I am underwater. Please help. Közben sok szeretettel köszöntök mindenkit. Hello, hello.
Hello! Sés a kurva életbe. Hello, I am on the water. Please help. Nekem az a kedvencem, az ilyen, amikor egy ilyen hasonló indiai csávó egy online állásinterjún próbálja bemesélni azt magáról, hogy ő nagyon ért a technológiához, és azt mondja, hogy yes, I love computer, I am technology mad. I am technology mad. Megőrülök a technológiáért. Ezek a sutyomban elhelyezett fakerítések, amiktől nem lehet közlekedni. Nice! Yeah, how about that? It was there in the morning, as if it had fallen from the sky. Az It igen. would take a tornado to lift something like that. We're damn lucky it didn't crush any of the trailers. Na, az nem semmi. Az nem semmi, hogy ez itt szépen leparkolt az éjszaka során. Hello, sok szeretettel köszöntök mindenkit. Kérem ide. Ó. Uff. Ki tudja, talán nem fogunk több termoszos kávét találni itt. Jó szórakozás mindenkinek. Köszönjük szépen, Razor. It has been a pleasure. It gets better. A local girl, Barbara Jagger, drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The Scratching Hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. I asked around, and she's that crazy bag lady you met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Érdekes. Csont nélkül parkoltak be oda? Elképzelhető, igen. A barátom, arra fogunk bicegni tovább? Úgy látom, igen. Csont nélkül. Megyünk kukázni egy jót. Milyen szép robotikus mozdulatokkal elkergette innen a vadon élő világot. Ui! Well, mister, this here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? We're just here to talk to her, pal. Pajtás. Megyünk beszélgetni a hölgyeménnyel, pajtás. Amúgy ez a házikó milyen kis jó szituáltan néz ki a többihez képest, ami itt van. Szép estét kívánok mindenkinek, aki közben megérkezett az élő adáshoz. Hello! Hello, bello. Oké. Nincs más hátra, mint előre. Bár milyen szépen beálltál azok alá a gyönyörű szép pillangók alá, oda nézzetek. Tökéletesen be tudtam illeszteni a nagy hombár fejét az egyik pillangóba, olyan gyönyörű ez az ember. Kop, kop.
Úgy néz ki, mindenhol van egy ilyen nagy lyuk, amiben bele lehet esni is, mintha nem lenne feneke. Hello! Oh dear, Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Köszönöm szépen, farkas. Yes. Please, come in. Olyan kedves, hogy nem akar spoilerezni. Hey, this is really good. Rose. Yes. My manuscript. I really need Twin I Peaks! understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry. She doesn't have anything. Yeah, hey Al, what's... Oh... Barry! Ahova csodába. What? Szerintem hashajtót rakott bele. Fehér farkas supershitelt FT 2000. Senshi nemek rocks boiler in Fehér farkas. boss Xalodas Volt. And boss Xalodas Volt. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. Ez igaz. Finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. Back to work, boy. Hello, Norbert. Back to work, boy. Hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. Adóban, köszönöm szépen a támogatásodat. Tele van életkedvel a hölgy. Yeah. Oh! Úgy néz ki, Rose tényleg nagyon-nagyon szeret minket. Hatalmas rajongója az Alan Wake-nak. We believe in change. I believe. Na, mi van, Barry? I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Rose is itt van ilyen kis csücsükélős állapotban. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Coffee? Szegény nem I önmaga. couldn't work up much hate for Rose. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Would you like to hear today's specials? Thank you. A nice day. Come back soon. Szegény szerencsétlen. Nos, ez egy csapda volt. Ó, azért egy darab papír volt nála. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Nézzük csak. Randolph kihívja a rendőröket. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. He reached for the phone and called the sheriff's station. Senki nem volt meg csimpifon, csak elkábított minket a hashajtós kávéval a Rosie. Mr. Randolph kedvelte Rose-t. Azt az apró mosolyt, hogy még akkor is kedves volt, amikor az élet olyan nagyon próbára tette. Nem az ő dolga volt, hogy Rose mit csinál a lakásán, de azok az idegenek,
Az író és az okoskodó pajtása aggodalomra adtak okot, és már órák óta ott voltak. Jóval a normál takarodó idő után. A telefonért nyúlt, és felhívta a sheriff hivatalt. Oké. Vissza kell mennünk az autóhoz, közben szereznünk kell valamilyen fényforrást, fegyvert, és valahogy a csicskáló Barry barátunkat meg kell onnan mentenünk. Ó, egy rádió. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy. Nights like this make Mom, me spaghetti. glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Well, perhaps it is. Szia, Ezán. Jó éjszakát. I hope I can make the night a little bit easier to get through. Caller, you're on KBF FM. Hey, it's Walt Snyder. What's on your mind, Walt? Well, I am the way you are, but, well, I can't sleep either, you know? I just been staring out the window here, trying to make sense of it all, but, I ain't been drinking either, you know? I just... Well, you sound like a man with a problem, Walt. I had a, argument with Danny, Danny, and, then I got in trouble with the law, and, I'm just, well... I heard something like that, Walt. Yeah, well, he's, Danny's my best friend, and, they let me on bail today, and now I'm just alone here at the window, waiting, man, and there's something in the air tonight, man. No. I was just outside looking up at the sky above our broadcast tower thinking the same thing. What are you waiting for, Walt? I don't know. Something's gonna happen. I think I better go. Well, Walt, maybe... No, thanks, Pat. Well, good luck to you, Walt. Hang in there. Nem tervezem, farkas. This weather's really something else, huh? Oké, ez egy érdekes rádióadás volt. Szépen elsétálunk mellett, hogy YouTube ne vegye észre, hogy szól a zene, és akkor nem fog engem megcsapkodni. Szuper, sikerült! Nagyon szeretem ezeket a fajta játékokat, de amikor az a baj, hogy jogvédett zene van benne, akkor rettenetesen vigyáznom kell. Ott a bácsi, aki gondolom felhívta a rendőröket, és jól feladott minket. A papírom szerint. Oh, you're gonna get it now. Yeah. God knows what you've done to that poor girl. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under Roderick. arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Spillane! Ne válaszolj helyettem hülyeségeket. What are? I'm standing right here, you goddamn maniac! America. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Give it up, Mr. Wake! Come on! Aye, aye. Oh. Barry jár a legjobban, hogyha az egészet átalussza. Hát akkoriban ez még nem volt szempont. Tencs.
Aztán, hogyha ma csinálnak ilyet a fejlesztők, abban is néha csúsznak bakik. Emlékszem, mikor a Cyberpunk megjelent, a játék sok-sok dolga ellenére előfordult, hogy a streamer módban maradt egy zene, ami jogvédett volt, és... Ups! A játék megjelenés napján derült ki. Nézzük csak, újabb papírkát találtunk. A Sötét erő alszik címmel. For decades, the darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison. It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Hello Sándor, és sok szeretettel köszöntök mindenkit. Szóval, a sötétség, amely évtizedek óta Barbara Jagger bőrét viselte, háborítatlanul aludt azon a sötét helyen, ami otthonául is börtönégül szolgált. Éhes volt és szenvedett. Azokról a győzelemmel terhes éjszakákról álmodott, amikor a költő írása előhívta a mélyből, és rövid, szörnyű kóstolót kapott a hatalomból és a szabadságból. A rockstárok felzavarták a mély kábulatból, amiben a költő süllyesztette a végén. Amikor megérezte az írót a kompon, felnyitotta a szemét. Kellemetlen lenne, hogyha a sötét erő most pont lecsapna, nem? Valahogy így. Jól van, biztos úr. Még egy oldal. Rose-t meglátogatja a sötét erő. Rose didn't know how the strange old lady got in her trailer, and she looked wrong somehow. The woman showed her teeth in an approximation of a smile and traced a finger down Rose's cheek. Pretty girl, she said. Rose felt as if she was falling asleep, but her knees didn't buckle. The crone spoke in a whisper, her words ice cold and dark in Rose's ear. Rose nem tudta, hogy az idős hölgy hogy jutott be a lakására, és valahogy különösen nézett ki. A nő szinte mosolygott, és végig simította Rose arcán az ujját. Csinos lány, mondta. Rose úgy érezte, mintha álomba szenderülne, de a térdei nem csuklottak össze. A banya jéghideg szavakat és sötétet suttogott Rose fülébe. Így. Sés. Jaj. Puki? Geri befingott? Kutyafing. Kutyaszaros hurkát egyetek, kedves lányok, kedves srácok, de ne véreset. Nagyon büti. Kutyaszar. De messze keresnek engem. Ó.
This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. A rendőrök erre határozottan nincsenek felkészülve, hiába van megfelelő fényforrásuk ahhoz, hogy meg tudják magukat védeni. Roderick az nem egy is ugyanaz. Az a helikopter lefőtt. Sok szeretettel köszöntök mindenkit, hello, hello! Nem kerike, már nem kölyök, de ettől függetlenül úgy fingik, mint egy gép. Mint a muszáj lenne. Damn, boy! You got fucked up! Az ott egy benzinkút. Van valami más érdekes, amit érdemes itt meg... nézni. Egy kávés termosz. Yay! Meg egy reflektor. Reflektor Roderick. Ó, de csinos ágy. Ó, termoszos kávé, ide vele. Ah, damn good cup of coffee. Kösz, Epic Games. This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. Why, they were... Hey, Mulligan, what are you doing? Come on. Sit down and give me that. James, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something. Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, if you know what I mean. Oh. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in to take a look at both. Over. Gotcha. You better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler. Over. Oh yeah, I bet he does. Looks like they have a lot in common. Mulligan out. Nice. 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 Ezzel mit fogunk látni? I could see the lights of the radio station in the distance. Oh. Tényleg, van ott egy rádióállomás, ahol az éjjeli bagoly öreg minden nap csinálja a műsorát. Hát, ha tőle tudunk segítséget kérni. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Ez így van, Roderick, ez így van. Norbert, az fasza.
Oh? Unnatural shadows clung to the gate. The darkness that was after me was trying to stop me. I wouldn't get through without a while. Yikes! Csak kéne valami fényforrása? Hello! De itt a kávé. Természetesen be kellene röffentenünk ezt az aggregátort. Minden egyes alkatrészem mozog össze-vissza jobbra-balra. Annyira nem néz ki az egész biztonságosnak. Yeah. Yeah, szar is az egész. Rúg! Ez megmutatja neki, ki a főnök. Itt a kábeleknél is szivárok kb. Minden is, szóval gondolom gyorsan, rettentő gyorsan el kell égetnünk azt a sötétséget onnan. Igen, mert megint ugyanaz fog vele történni. Jó szórakozás, farkas? Köszi, hogy benéztél. Jó fűrészelést, vagy mi? Vagy mi? Oh. A Devil May Cry ez egy remek videójáték sorozat. Nagyon szeretem én is. Végre egy lámpinyon. Wake barátomnak néha egy kicsit darabos a mozgása, nagyon mókás. Wow. Recsegő fakapu. Köszönöm. Uff. Boom. It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Villanógránát. Sís. Senki sem jelentkezik. Uh-oh. Ow! A megszállt serifek. The Taken. Látok egy oldalt a távolban. Jaj! A kurva életbe. Nem is tudom, Norbert, nem is tudom. Well, that's just up the road from me, too. What's going on, do you know?
I don't know, but there's a bunch of police cars there, lots of sirens, a helicopter buzzing around, and I think I heard Hello, András. gunshots. Gunshots? Yes, sir, like from a pistol. So can you find out what's going on? Because it's just next door and they're popping off guns there. They're still shooting? No, it was maybe 10-15 minutes ago. It sounds serious, Pat. I'm telling you, it don't sound like no party. Szia, Bushman. I'm certainly going to give the station a call, Milt. Okay. You'll hear it here as soon as I hear from them. Okay, thanks. Alan Wake, jaj. More dark people. Damn! Achievement Extravaganza. Nézzük csak, újabb papírkát találtunk. Rose-t megérinti a sötét erő. Touched by the dark presence, Rose was lost in a dreamland where everything was drawn in black and gray crayons. The old lady had promised her that all her wishes would come true. She would be Alan Wake's muse. She was smiling so hard it hurt her face. She crushed a bottle full of sleeping pills into the coffee. Deep down inside, she was screaming in terror. A sötét erő által megérintve Rose egy álomvilágban rekedt, ahol mindent fekete és szürke krétával rajzoltak. Az öreg hölgy megígérte neki, hogy minden, amit kíván, valóra válik. Alan Wake múzsája akart lenni. Annyira erősen mosolygott, hogy megfájdult az arca. Egy üvegnyi altatót tört össze a kávéba. Mélyen legbelül sikoltott a rémülettől. De szegény nem tudott mit kezdeni a szituációval, mert nem volt semmilyen útja módja, hogy harcoljon a sötét erő ellen. Oh! Szuper! Trust no one in the dark. Okay. 3 fákja jelzőpisztollyal együtt. Oh yes. Oh yes. Wow, hajni. Wow, megértem én is. Oh. Nincs kifejezetten egy kedvenc játékom rólam, hanem sok játék van, amit szeretek. Yay! Mindjárt ott vagyunk. Wow. Ez az! Tartok attól, hogy útközben biztos elhagytunk valami gyűjthető holmit, de...
Ezek a erdősbe jártó területek olyan hatalmasak és olyan könnyű valami mellett elmenni, hogyha nem tudom, hogy kifejezetten ott van. Hello! Látok egy sötét hapsitot áldogálni. Flashbang. Mondom, nekem nincs egy kedvenc játékom, én sok játékot szeretek. De egy kifejezett kedvencet, ami mindig mindegyik fölé sorolódik rangsorban, olyat sajnos nem tudok mondani nektek. Világítok itt távol a pofájára, de nem történik vele semmi. Azt mondja, állj. Rendben. Olyan, hogy egy seprűvel jönne felénk, de ez egy ásó. Jobbulású Derik, ne halljál meg. Radio Station. És azt hittem, ez seprű. Jött, hogy kiporolja a seggemet. Well, thank you very much for that compassionate viewpoint, Lorna. Wow, wow, wow. Kávé. Egy jó penumbra. Hell yeah. Jó éjszakát, András, nincs semmi baj, pihenj ki magad. Aztán majd legközelebb. Bright Falls Radio. Bright Falls Radio, the night owl, the voice of Pat Maine all night, every night. Whoa. Pat Maine. Meglepetés. Meglepetés. Boom! Come on in, Mr. Wake. Oh, I'm so glad you could find the time to do this, Mr. Wake. Nowhere to run now, Dan Brown. You back away from me. Don't hurt it. Whoa, whoa, whoa. Everyone calm down. Put the gun down. We're all friends here, right? Cool your jets, Nightingale. We got him. Judas Priest! What the hell's the matter with you? There's a civilian in there. Igen. Tenyérrel bele az üvegszilánkokba. I had fallen off so many cliffs it was ridiculous. That's what you get for naming a book The Sudden Stop. It was probably good I hadn't had the chance to tell Maine where I was going. I'd have to lose the cops and find my own way to the mine. Yeah. Kéziratlap! Ez a Nightingale ügynöke igen elég mániákus. Nightingale a rádióállomáson. Stared through the broken studio window into the dark woods. He turned around, started to walk out, but Maine grabbed his arm. Young man, you almost shot me. You don't shoot off rounds at people like that. What's the matter with you? Nightingale shook his arm free, marched out. His cheeks burned with rage and humiliation. Nightingale a törött ablakon át a sötét erdőt bámulta. Megfordult, elindult kifelé, de Maine elkapta a karjánál. Fiatalember, majdnem lelőtt. Maguk nem szoktak így emberekre lövöldözni. Mégis mi baja van? Nightingale kirántotta a karját és kivonult. Az arca égett a dühtől és a megaláztatástól. Van előttünk valami.
Plusz sötét erő is mindjárt támadni fog ránk. Ki hitte volna? Ó, egy revolver, de szuper. Revolver, Roderick! Ó, hajni ki fog derülni. Elvileg hamarosan ki fog derülni, hogy Nightingale miért viselkedik úgy, ahogy. Ilyen vállalhatatlanul. Revolver Roderick! Főzi a teáját! Nem döglik meg, nincs köhögő roham! Hell yeah! Yes! Bodza tea helyett azt olvastam, hogy borzalmas tea. Milyen teát csináltál? Retteneteset. Bodza. Hopp, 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 hopp. Hey! Ez nem szép dolog. Főleg azt se, hogy te túlélted. És a hülye barátod meg lemaradt. Ó. Oh. Borzalmas tea. Látom, arra kell menni, mert van ott egy kézirat. Hopp. Itt meg van egy házikó. De szuper. Yes! Sörétes puska. Oh, wow, wow. Mindjárt használnunk is kell, mert megint egy seprű sheriff. Na? Ajajaj. Come on, buddy. Szegényetek, mekkora akadályt jelent ez a kocsi ott az útban. Hello, Barna. There was no sensible reason for the power company work lights to be here. It was almost as if they'd been left for someone like me to use. Ez tényleg érdekes így. Bright Falls-i elektromos villanytársaság csak így. Mintha előre kitervelt indokból helyezne pont a jó helyekre ilyen fényforrásokat. Én örülök, hogy erre ráéreznek, mert nekem ezek pont kapóra jönnek. Ó, ott is van egy kis sufni, ahol lehet valami. Ó. Yes! Jó. Akkor hát menjünk innen tovább. Valahol arrafele láttam talán a kéziratot, aha, ott van. Na. Értelek, Roland. Very cool. Hello. Wake-et megtámadja egy bulldozer. The bulldozer's engine roared to life. Mud and rocks flew as it fought for traction. It crashed through the concrete wall and landed heavily in the yard. If it were an animal, it would have shaken its head after the impact, fixed its eyes on me, and charged. Of course, it had no head, nor eyes.
Shadows crawled on its form, twisting it into a monster. Then it came for me. A bulldozer motorja felbőgött, sár és kövek repkedtek, ahogy mozdulni próbált. Ledöntött egy betonfalat, és keményen az udvarra csapódott. Ha egy állat lett volna, a földet érés után megrázta volna a fejét. Szemeit rám szegezte volna, és támadott volna. Természetesen nem volt feje, se szeme. Árnyak kúztak végig külsején, szörnyé változtatva azt, majd rám támadt. Foreshadowing. A foreshadowing. Hoppá! Még egy kéziratlap. Sarah megzavarja Nightingale-t. Sarah trusted her gut, and her gut said Agent Nightingale was an asshole. He felt wrong, and it wasn't just the smell of stale booze. It was in the way he flashed his badge, pulled rank, the look in his eyes when he wanted answers. Where was Alan Wake? What was this about an accident? Where was his wife? And most importantly, why did she let Wake go? He wouldn't answer her questions. Federal business was all he'd say. Sarah bízott az ösztöneiben, és azok azt csukták, Nightingale ügynök egy seggfej. Rosszat érzett, és ez nem csak az áporodott piacok miatt volt. Volt abban valami, hogy megvillantotta a jelvényét. A megkopott rangjában a nézése, mikor válaszokat akart. Hol volt Alan Wake? Mi volt a balesettel? Hol volt a felesége? És ami a legfontosabb, miért engedte el Wake-et? Nem akart válaszolni az ő kérdéseire, csak annyit mondott, szövetségi ügy. Oh. De jó. De jó. Telefon? Hello? The most stubborn man I've ever met. Alice? Alice? Alan, I'm so afraid. Keeps me in the dark. Please help me. I look at you, Alan, and it's not you. Something else. Looking out from behind your eyes. Hello, Tipuka. Hello, Gravedigger. Hello, hello. I'm so alone here. It's all gonna go to hell. You need to be careful. Cooperate. The connection had been terrible, but that wasn't the only thing that hadn't been right with the call. She sounded wrong somehow, but she had called me. Igen. Szerintem nem Eris volt a túloldalt. Eléggé megmókoltnak tűnt ez az üzenet, amit próbált nekünk közvetíteni. Szóval sok szeretettel köszöntök mindenkit, aki közben megérkezett az adásra. Hello! Ellen ugrál. Oké, a sineken nem fogunk menni. Kéziratlap, jövök. Arra lesz holmi is. Véket megtámadja egy megszállt tárgy. The pipe wrenched itself loose from the bridge's steel framework. Wrapped in darkness, it floated in midair, twitching. For a moment, I didn't understand what I was looking at. The heavy object lurched at me with impossible force. I threw myself out of the way, but just barely. When I turned my flashlight on it, it shook in a dark rage, before it flew at me again. A cső kitépte magát a híd fémszerkezetéből, sötétségbe burkolózva lebegett a levegőben, rángatózott. Egy pillanatra nem fogtam fel, mit nézek. A nehéz tárgy hihetetlen erővel indult meg felém, ellöktem magam az útból, de csak épp hogy. Mikor rávilágítottam, megrázkodott a sötét dühben, mielőtt újra felém indult. Ez csak... Aha. Érdekes, ilyen
suttogásszerű hangok is jönnek innen. Vagy mintha valaki lélegezne. Oh. Oh yes. Elemekből nem tudok többet felvenni. Revolver Roderick töltény, jaj de jó. No. Hogy felemelkedett a magasba mondván, yeah! Ki lettem írva a történetből. A barátai visszajöttek. Próbáljunk meg lemenni a partra. Wow. Azért óvatosan. Inkább ne. Inkább menjünk erre. Ja, erre jó lesz. I could see a railway bridge up ahead, and a warehouse of some sort on the opposite shore. I hoped I could find a car from there. Jó ötlet. Jó ötlet. Wow. Uh-huh. The darkness that was pursuing me was growing stronger, and it was taking over everything in its path. Jújjúj. Jújjúj. Ó, kezdődik. Jönnek a megszállt tárgyak. Azt a mindenit. Oké. Haha! Kiesett a játéktérből. Vicces, hogy ezek a megszállt tárgyak az esetek többségében úgy pattannak össze-vissza, hogy leesnek valahová, ahova nem szabadna, és akkor azonnal megsemmisülnek. Nagyon mókás. Wow! Kéziratlap. Vég és a sötét erő a szálláson. I had no sympathy left, no guilt either, not for him. I took a moment to savor the scream. I bet I had a smile on my face. It was all that I had time for. The dark presence was inside the lodge with me. Pont az önelégült képe előtt csaptam be az ajtót. Esedezett, hogy nyissam ki. A seggfej tényleg azt hittem, majd engedelmeskedem neki. Nincs több együttérzés, nincs bűntudat sem számára. Kihasználtam a pillanatot, hogy kiélvezzem a sikoltását. Fogadok, hogy mosolyogtam is közben, csak ennyire volt időm, a sötét erő velem jött a szállóra.
As a teenager, just started to get interested in writing. Stephen King had been a source of inspiration to me. Ha, Stephen King. Ahogy mondtad hajni. That had come to life in his books. No one is safe in a good horror story. Certainly not the protagonist. That's what makes them fun. This was anything but. The darkness could possess anything, and it was getting closer. Van itt egy strapabíró zseblámpa. Oh yeah. Imádom ezeket a Max Payne videójáték hangeffekteket. Felvettünk egy jóval nagyobb kapacitású zseblámpát. És ki tudja, talán ezen a területen kelleni is fog. Uh-oh. Nem. Ilyen sokáig tart, hogy kinyíljon az a kapu. Érdekes hangok ezek. A mindenit. Szia Norbert, jó éjszakát! In light you can hurt them. Thank you, I know. De azért örülök, hogy emlékeztetnek rá. Az ott egy kéziratlap? Igen. Oh, Night Springs. Most gondoltam rá, hogy milyen régóta nem láttuk ezt. Journalist Alvin Durlith's trip to study the local customs of an insular community in Night Springs has been less than successful. Until tonight. Well, I'm glad you changed your minds about this. Ancient customs, local mythology. My editor loves this kind of stuff. Well, Mr. Durlith, we don't want to feel like we're on exhibition. But you have demonstrated the seriousness of your intent. Oh, I am serious. Really, just do your thing. I'll stay out of your way and observe. Actually, I thought you could assist us. I'm afraid we are a man short. It would provide you with an intimate perspective. Could I really? Of course, Mr. Durlith. Well, I guess that's the least I... What would I have to do? Oh, here. Let me show you with a kiss. Szia, Várnod! And such quests always bear
Yikes! Yikes! Ja, Richard, hello! Kéziratlap! Véket megtámadja a sötét erő. Mi? Darkness surged towards me, sucking everything loose from the ground into its depths, tugging at my clothes. I saw the flare the kidnapper had dropped and threw myself towards it just as I felt my feet leave the ground. The darkness embraced me with the force of a tornado. Somehow I managed to light the flare. The darkness roared and cast me away. I fell toward the dark waters of the lake far below. Sötétség gyorsan közeledett felém, mindent magába szívva a földről, a ruhámat rángatva. Láttam az emberrabló által elejtett fákját, és felé vetődtem, mikor éreztem, hogy elemelkedtem a földtől. A sötétség egy tornádó erejével markolt belém, valahogy sikerült begyújtanom a fákját. A sötétség fellordított és elengedett. Leestem az alattam terjeszkedő tó sötét vizébe. Mi? Jön a buldózer. Siss! Buldózered! Oké. Minden másból tele vagyunk. Szuper. Szuper. Nyissuk ki ezt a szuper lassan kinyíló kaput. Nem is volt olyan lassú. Ó, kávétermosz. Yay! És itt egy autó. Bright Walls, Lights and Power. Ó? Olyan, hogyha erre fel lehetne jönni, de nem. I had never been this glad to see the sunrise. I had a couple of hours to get to the coal mine. The coal mine wasn't far now. Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man will clutch at a straw. Little by little, without realizing it, I'd come to believe that the story in the manuscript was coming true. The current of its narrative had taken me deeper and deeper into dark waters. Alice had been taken from me. Barry was probably in jail. I was a fugitive from the FBI. The whole world taken over by the dark presence was trying to destroy me. It all felt real, but it matched a textbook case of insanity. Megpróbálok időben odajutni, által sikerül. Határozottan emlékszem arra, amikor a Xbox 360-as verzióval játszottam, van olyan achievement, hogy érj oda időben a szénbányához. Közben meg vannak meglátogatható helyek rádióval, meg minden szarral együtt, és ez nem segít. This is Pat Main, and you're listening to KBS
Oké, de ahogy hallom, a vénember jól van. Az FBI ügynök tegnapi parádéja óta. Onnan jöttünk. Zsíj! Barna, egyetértek. Közben itt is meg lehet állni mindenféle gyűjtögethető szar miatt. Tudjátok, hogy nem bírom ki. Hello, Beatrix. Hello. Welcome back to KBF FM. Hope you enjoyed that too. Now, Doc, talking about life and finding that special something. Nem is használom a lépcsőt. Lefele zuhanni könnyebb. Mi értelme van ide feljönni? Van itt egy kéziratlap, hello! Nézzük csak. Mott a kompon. Spying on the writer on the ferry had been a disappointment. His boss had made Wake out to be something special, but Mott hadn't been impressed. He'd gotten a good long look at the wife, though, and he liked what he saw. Mott had fantasized about goading Wake into a fight, but it hadn't happened. Still, he'd get his chance to see if the writer had anything in him. He'd been promised as much. Mottnak csalódást okozott az író, akit a kompon megfigyelt. A főnöke különlegesnek állította be Wake-et, de Mottra nem tett valami nagy benyomást. A feleségét azonban jó alaposan végigmérte, és tetszett neki, amit látott. Mott arra ábrándozott, hogy verekedést provokál Wake-kel, de ez persze nem történt meg. Mégis tudta, lesz rá módja, hogy megtudja, milyen fából faragták az írót. Ezt az egyet megígérték neki. Hello, Gyula! Oké, hol a kocsi? Ott a kocsi. Whoa. Bright Falls Coal Mine. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. Korán érkeztem, az mondjuk sose baj. Kéziratlap. Nézzük csak. Sarah a rádióállomáson. With Nightingale gone and the night wind blowing in through the broken studio window, Maine stared at Sarah. The sheriff looked away. Maine's voice shook with barely controlled anger. That boy's doing more drinking than thinking. I hope you know what you're doing, Sarah. He's got a sickness in his eyes. You take my word for it. He wants Wake for a reason, and it's not for anything good. Amint Nightingale elment, és a stúdió törött ablakán befújt az esti szél, Maine Sarahra bámult. A sheriff elfordult. Maine hangja egy csepp haraggal társult. Az a fiú többet iszik, mint gondolkodik. Remélem tudod, mit csinálsz, Sarah. Valami nincs rendben vele. Fogad meg a szavam, okkal akarja elfogni Wake-et, és abból semmi jó nem fog kisülni. Szóval az FBI ügynök iszogat kőkeményen, miközben emberekre lövöldöz. Remek, olvas. 1970-ben a Cauldron Lake alatti, még viszonylag csekély vulkánkitörés a legtöbb mély alagutat beomlasztotta vagy elárasztotta. 32 bányász vesztette életét, és Bright Falls körüli minden bányászat leállt. Számos megmaradt épület mára már történelmi tárgy.
I didn't want to go outside. Cops had to be looking for me. The noon sun turned the place into a sauna. The day dragged on. Different scenarios ran through my mind. Ways of how I'd tortured. I had no way of knowing she was still alive. It was killing me. I was running on blind hope. It was all a waste of time. The bastard never showed up. Picsába. What's... Where the hell are you? Change of plans. You know where Mirror Peak is? It's a big mountain north of where you are. You follow the path from the mine, you can't miss it. There's a lookout point there. I'll be waiting. I'm through being jerked around by you. You want to see your wife alive? Because if you do, you better watch what you say to me. Do we understand each other? I want to talk to Alice. Yeah, and I want the manuscript. Don't keep me waiting, Wake. Na szép. Hello! I'm gonna kill him. I had to get to Mirror Peak. Mirror Peak. Fasz. Oh, whoa, whoa, whoa. Woo! It was close. Maybe closer than ever before. Ijesztő volt. Oh. Wow. Nem emlékeztem erre a részre. Oh, kávé. Veszély. Ne menjen le. De igen. De igen, be muszáj. Kéziratlap. Thomas Zane szereti Barbara Jaggert. When Thomas Zane fell for Barbara Jagger, it happened fast. She was young, vibrant and beautiful, full of life. He had never been a very happy man, and without any seeming effort, she had changed all that. Zane felt good for the first time in his life. Everything she did was another piece of a jigsaw puzzle he hadn't even known he'd been missing. And best of all, she made the words flow, strong and sharp. She was his muse. Mikor Thomas Zane beleszeretett Barbara Jaggerbe, egy szempillantás volt csupán. Még fiatal volt, vibráló és gyönyörű, tele élettel. Zane még sosem volt igazán boldog, és bármilyen erőfeszítés nélkül ő mindezt megváltoztatta. Életében először jól érezte magát, minden, amit a nő tett, egy kirakós újabb darabja volt, amelynek hiányáról nem is tudott, és ami a legjobb, vele a szavak csak úgy áramlottak. Ő volt a muzsája. Uff, mennyi revolver töltény, azt a mindenit. Bam! Yeah. Királyság? Na ez igen. Az tényleg remek időzítés lehetett. Szevasz, Máté. És sok szeretettel köszöntök mindenkit. Wow, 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 wow. Hogy csapdába akartak engem csalni itt?
Sajna nem Ikás volt, akkor Aldis, Lidlös? Milyen volt? What was it like? What was it like to have a konyhabútor fall down? What the hell? Oh, oké. Ez is nem oké, de ez van. Ez az! És úgy néz ki, hogy még így se találtam el elsőre, de se baj. Se baj. What the hell? Jön a favágó tornádó. The only way to reach the hillside ahead was to go through the building. I had to find a way to avoid electrocution. Oh. Hello, sikkes katona, hello. Yes. Oké. Áramellátás lekapcsolva. Gondolhatjátok, hogy ez egy remek ötlet lesz? Igen, főleg emiatt. De még mindig egyszerűbb így küzdeni velük, mint gyalog. Hamar tönkre fog így menni a kocsi. Tudom, hogy mögöttem van az egyik, de holy shit, de sokan vagyunk itt. Nagyon kicsi a rakás. Yeah. Szegény autónak egyre rosszabb hangja van. Micsoda mészárlás. Yeah! De sikerült. Hello.
De a sok-sok holmival... Ellen milyen taktikai pördülést csinálta, hogy megpróbáltam visszafelé szaladni. Taktikai pördülés. Hello! Oda nézzetek, hogy hiányoztam mindenkinek. A legjobb helyekre vannak rakva ezek a robbanó tartályok. Trust no one in the dark. Oké. Okay. Hogy hallom, valahol vannak még. Lépteket hallottam. Ó, ez milyen találó ez a kis piros fotel is itt a kávéval. The Red Room. Follow. Kéziratlap. Wake-et megérintette a sötét erő. Some of the taken retained echoes of their former selves, but these were just the nerve twitches of a dead thing. Nothing remained but a shell covered and filled with darkness. In most cases, these puppets were enough for the purposes of the dark presence. But for anything more elaborate, as with the writer, it was different. It needed his mind. And so rather than taking him over completely, it merely touched him. Néhány megszállott visszhangokat őriz egykori önmagáról, de ez csak egy halott dolog rángatózásai. Nem maradt más, csak a héj, melyet elfed és kitölt a sötétség. A legtöbb esetben ezek csak bábok, melyek elegendőek a sötét erő céljainak, de bármi összetettebb, mint mondjuk az író, teljesen más. Az elméjére volt szüksége, és ahelyett, hogy teljesen megszállja, épp csak megérintette. Touchy, writer-chan. Oh, wow. Azt a mindenit. Oh. The Electric Company. A levitáció az okkult dolog. Kinyit, használ, szép, fasza. Pont jó. There was no way the flashbang grenades were standard power company equipment. Én se hinném így, de valaki úgy néz ki, hogy mindenre gondol. Sötét pudingos sötétség. Arra mi újság? Ups. Ezt nem akartam eldobni, na mindegy. Nincs erre semmi. Oh. Milyen szépen elégetős hangeffektje van ennek. Yeah!
Bam! Bam! Ez az. Yikes! Oh! Egy kéziratlap. Sajnálom hajni. Remélem megnyugszanak előbb-utóbb. Wake és Barry a cellában. Barry stood behind me, swaying on his feet, looking as ill as I felt. Agent Nightingale stood on the other side of the bars with Sheriff Breaker. Nightingale had a stack of manuscript pages in his hand. He seemed unhinged as he gloated. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. Oh. Mereven néztem magam elé a börtöncella rácsai mögött. Barry mögöttem ült, a lábát lógatta, és olyan rosszul nézett ki, mint én. Nightingale ügynök a rács túloldalán állt Breaker sheriffel. Nightingale kezében volt jó pár lap a kéziratból, elég zavarodottnak tűnt. Hát elkaptam végre, Raymond Chandler. Itt van minden, az összes bizonyíték, beleértve egy szövetségi ügynök megölésének összeesküvését. Yikes. Neked is kitartás, Roderick, meg neked is hajni. Nem találtam el. Ott egy termoszos kávé az átjáró végén. Ó. Megint hallom ezt a lélegző hangot ezeknek a fényérzékeny festékeknek a környékén, mintha ezek jeleznék talán a festék mellett azt, hogy vannak itt holmik, amik hasznosak lehetnek számunkra. Aha, igen. Amin közelebb jöttem ehhez a helyhez. Egyre erősebb volt az ihálás. Oh! Na, még egyet. Kaffé! A kurva életbe. Hogy lehet így leesni? Na, még egyszer. Oké? Na! Ne csináljuk ezt. Gyorsan menjünk be a fénybe, attól jobban leszünk. Úristen, na még egyszer. De bele fogunk halni, mire megszerezzük azt a hülye kávés termoszt. Termoszos kávét. Na még egyszer. Hoppá. Oké. Ez az! Most már meghalhatunk. I had no real plan. I was going to give the kidnapper all the manuscript pages I had for Alice. If that wasn't enough, I'd hold him at gunpoint and make him talk. Ajajaj. No csak. Pump action sötétes puskára váltás. Oh yes, let's pump that action. Pumpy action.
Hogy kerültél te oda be, te cula? Ajajaj. Sza? Erre van a kilátó, oké. Yeah! Miközben meg erre is lehet jönni? Világítva eltűnnek? Hát ja, igen. Ó, na ezért megérte ide jönni. Meg a puskatöltényekért, meg a villanógránátért is, meg ahogy hallom lesz társaságom is mindjárt bármely pillanatban. Café. Holy shit! Kapcsoljuk be gyorsan! Ez az. Adjon engem békén! Köszönöm szépen. Megyünk szépen tovább. Sis! Oké, kiértünk a veszélyes szituációs helyről. Királyság. Wow. Még több fa dől ki, azt a mindenit. The dark presence was moving ahead of me in the same direction I was going. A cold feeling settled itself in the pit of my stomach. Was it going for Alice? Hát, előbb-utóbb ki fog derülni, hogy itt a bányászok emlékére felállító sírok között megyünk el. Oh. Very különleges. Very különleges ellenfél. Még többen. Wow. Itt gondolom, hogy ezt csinálják. Legalább muszáj közel jönniük. Hopp, meg vagy! Meg vagy barátocskám.
Szuper! Oh yeah! Fény! Dupla ellenőrző pont elérve. Nagyon szép. Oké, miből élünk itt? The place was dead, a ghost town. Oh. Had been for decades, maybe a century. Ah! Ezért lehet ilyen sics hamar meghalni ezektől a dobott tárgyaktól, mert annyira be tud ragadni a hitboxuk, hogy ezért egyszer csapódik nekünk. Wow, édni. Látok ott egy kézirat oldalt. Ide vele. Wake és Casey. Things were never as simple in real life as in fiction. I had lost count of the times I had wished there'd be a clear reason for my writer's block. Something to fight. Something to lash out on. There wasn't. I was filled with doubt. I was nothing like the hero in my books. Alex Casey had gone through his life with single-minded determination, never wavering from his goal. Even now, I was angry at myself, angry at Alice, angry at Barry. I was fumbling and I had no plan. A való életben sosem voltak olyan egyszerűek a dolgok, mint a képzeletben. Számtalanszor kívántam már azt, bár egyértelmű oka lenne az írói álságomnak, amivel harcolhatnék, ami ellen küzdhetnék. De nem. Tele voltam kétséggel. Nem voltam olyan, mint a könyveim hőse. Alex Casey céltudatosan élte az életét, sosem tért el a céljától. Még most is mérges voltam magamra, mérges Alice-re, mérges Barryre. Vakon tapogatóztam, és nem volt tervem. Woo! Yep. Kávé! Boing! Meg elemek is. Meg ágytál is. Meg ágy is. Ó. Szerencsétlen Wake nem tud valami sokáig futni. Előttünk van valami fényforrás. Oké. Wow! Oh. Hát... Úgy fest a játék összeomlott. A csodába. De nem baj, ez egy jó indok igazából arra, hogy elszaladjak egy gyors egészségügyi szünetre, aztán utána újra megpróbáljuk ezt a katasztrófát beindítani. Crash. Crash. Kedves, nagyon kedves srácok. Álljatok fel ti is egy jó 5-10 perc szünetre. Hamarosan visszajövök. Sziasztok!
Subio 07 Kevzemba. Wow-i! Köszönöm szépen a türelmeteket, Beatrix, köszönöm szépen, hogy, ha jól láttam, 15 új kedves ember tagságot is nyomtál a távollétemben, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásodat. Hálásan köszönöm. Na, mielőtt visszamegyünk Alan Wakolat, Alan Wake-nek a kalandjaiba, muszáj itt a játék opciói között egy picit körbenéznem. Muszáj egy kicsit körbenéznünk, hogy esetleg elkerülhessem az ilyen további ellenvakolódásokat. Beatrice, köszönöm szépen a további 5 Senshi tagság ajándékot, köszönöm szépen a kedvességet és a támogatásodat. Nem vagyunk annyian a chaten, hogy ezt a sok tagságot el tudja viselni a rendszer szerintem, de nagyon-nagyon szépen köszönöm. Nem igazán tudom, hogy ebből a szempontból hogy működik ez a dolog, hogy a YouTube hogy tárolja ezeket is. Brian végre olvas, hegyem a hülye fejét. Very cool. Na nézzük csak. Oké. Ez legyen magas. Ez legyen minőség. Kilépés. Itt már csak kerekíteni akarom. Köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. Beatrix, köszönöm szépen. Na! Na! Oké. Bízom benne, hogy a játék megjegyezte, amit szeretnék tőle. Hajrá! Hajrá újra! Hajrá! Hajrá újra! Brian sem bírja már szerintem ezt a sok-sok kedvességet, aztán összeszarja magát. Szerintem csak ennyi a probléma vele. Ma már mindent megtettem, hogy a kibaszott Brian működésre bírjam. Szóval ennél többet az a baj, nem tudok tenni. De köszönöm szépen. Na gyerünk ellen! Gyerünk ellen, folytassuk, nem szabad többször összeesni. De szerencsére meghegyezte az videójáték, hogy itt tartottunk. Na, igazság pillanata. Tessék, egyél egy jelzőrakétát, jelzőfényt. Oké. Királyság. Még több fasság? Persze, oké. Wow! Ez az. A fenébe. Yeah. Elég ezekből a passzak kis bogarakból. Merészeltem ma banánturmixot csinálni, és egy picit kinyitni az ablakot, hogy szellőztessem a lakást. Ebből bejöttél Buslinc, hogy te nem banánturmixot csinálsz, faszfej, akkor itt leszek egész nap.
Azóta nem tudtam elkapni ezt a mocskot. Ilyen régi szomorú Thomas a gőzmozdony. Ezt meghallotta. Wow. Oké, -1. Iron Horse. Sikeres katona, köszönöm szépen a kedvességed és a támogatásodat. Tovász kicsit nyűgös, Tovász egy árnyéka önmagának, kicsit be van rozsdásodva. Menedék. Kulcs kell az ajtóhoz. De rég nem történt ilyesmi ebben a videójátékban. Találtam egy kulcsot az ajtóhoz. Oh, keci. Anything outside of riding is a struggle. Skitona Super Chitelt FT 2000, Remelem Jolme Jamelu, a Satek. It's very hard to focus, but I managed to read some of it. He's a poet, and a good one. He writes of muses and creators summoning fabulous things from a magic lake, using his powers to shape the world of a realm of gods and dreams and demons, dark things that wait for a chance to slip through, wearing the flesh of men as disguise. Hoppa. Zane writes about himself, his girlfriend being taken over by a dark presence, about growing scared of the lake. Zane believes it's a mirror to the gaping void of darkness above, where some Lovecraftian presence lurks. I crawl back upstairs. I'll borrow these things for my story. They ring true. They fit. Na. Thomas? Szó szerint menedék, mert minden ki van világítva. Vadászpuska, lőszer. Na, itt az ideje újra fegyvert váltani. Vadászpuskára váltáshoz. Oh yeah. Super Chadelt eltél, igen. Pontosan. Wow. De jó, hogy megálltunk, bassza meg. Rim. Ja. Yikes. Arra nem megyünk. Arra határozottan nem megyünk. De amekkora szerencsénk van, muszáj lesz arra fele menni. De nem repült be. Az igen. Az 5-en laktam. Batman így is úgyis felment oda. És mondta, I'm Batman. Oh? The kidnapper had sent me a text. The message was full of spelling errors and insults. It was telling me to hurry up. Full of spelling errors and insults. Ellen meg csak visszaírta volna, hogy helyes írás. Szépen lógott a szírt szélén a levegőben egy 2 adag fűcsomó. Hogy ennek a tartósabb fényerejű lámpának még maga a fény csóvája is nagyobb. Pillanatra azt hittem, hogy egy kopolya formáját formálja az a hegycsúcson lévő hó. Madarak. Jönnek a madarak? Nem úgy néz ki.
Majd akkor jönnek, hogyha megpróbálok átkelni, mi? Maná. Na. Wow! Oké. Nem a legjobb módja itt az átkelésnek. Hajni a denevérbuster. Nem lett élvezett hajni? Micsoda kérdés? Hajnalka maga nem veszett meg az denevértől? Oh! Cicaszerű harapás volt, hamar begyógyult. Én pont egy régi macska harapás sebem miatt, egy macska harapás seb miatt fenyegettek meg azzal engem majdnem a baleseti sebészeten, hogy le kell vágni az ujjamat, hogyha nem kezeljük ki rendesen. Mert volt egy születésnapom, képzeljétek el, amikor a macskánk, Churchill, az késő este akart bekakálni szépen az alomtálcájába, amikor egyikük sem tudott volna oda menni, hogy utána kimerje, kikaparja, elintézze, hogy ne bűzölögjön az egész lakás tőle. És akkor mondtam neki, hogy jaj, Churchill, mire erre bemérgesedett, bement a hálószobánkba, és beszart az ágy mögé. Aztán, amikor kicsit megragadtam a grabancát, hogy megmutassam neki, hogy mit művelt, és hogy miért nem örülök ennek, akkor megharapta ezt ujjamat, mert kicsit határozottabban ragadtam őt meg olyan hajnali 2-kor a kelleténél. Szóval jogos volt a védekezése. És hát, mivel a macskának olyan a foga, hogy ilyen tűszerű sebet hagy az ember húsában, tehát bejut jó mélyre, és amint kihúzod, összezárul azonnal a seb. És mivel a macska ugye jó sok mindent művel a szájával, ezért jó sok baci összegyűlhet ott, meg olyan szennyeződésnek nem feltétlenül kéne, hogy bejusson a húsodba, és másnapra elkezdett elfertőződni, meg mindenféle fajta dologot szerveződni, aminek az lett végül az eredmény, hogy el kellett mennem a baleseti sebészetre, fel kellett a középső ujjamat itt a legtetején nyitniuk, ki kellett tisztítani, aztán utána szerintem egy hónapon keresztül jártam kontrollra, hogy megfigyeljék, hogy a seb szépen tisztán, nyugodtan begyógyul, ami szerencsére sikeres volt. De olyan rohadt szar születésnapom szerintem még soha nem volt, mint aznap volt. Szóval, hogyha valaki azt mondja nekem, hogy cicasszerű seb, gyorsan gyógyul, akkor ez a vietnámi háborús emlék eszembe jut sajnos. Júj! Szóval, ja. Kibaszott, boldog, macskaszaros, harapásos születésnap. Fő, Roderick. El is hiszem, meg is értem, hogy ouchi volt a dolog. Erre is lehet jönni. De buta vagyok. Tunnels go to Cauldron Lake. Oh, jaj. Alan? Ő egy sikes katona, ez nem biztos, hogy mindenkivel megtörténik.
De mert az állatok ösztönlények, ezért bizonyos szituációban nem úgy reagálnak feltétlenül, hogy mi számítunk rá. A vicc kedvéért menjünk mélyebbre. Szevasz, Baker. Meló sütő. Vágj vissza, harapd meg, te! Ellen, hogy térdre esett. Ja, a macska karmolás se rossz. Alice? Kéziratlap. I'm losing it. I gotta get out of here. Igen, hogyha ez alagút a Cauldron Lake-hez megy, akkor a sötétség jelen van ebben a vízben, szóval nem csoda, hogy izgalmas dolgokat halucinálunk. Vadász megszállottak. The hunters were big, thick-set men, confident and at home in the woods. They were feeling good, running on beer, ghost stories, and camaraderie late into the night. It did them no good, as they were taken by the dark presence, sucked deep into a darkness. Közt, hogy így gondolod, Mellow Baker? Az a helyzet, hogy ez a szám már nagyon régóta egy helyben stagnál, és nem is figyelem, mert felesleges, de köszönöm szépen, hogy így gondolod. A vadászok nagy, köpcös, magabiztos emberek, és otthonuk az erdő. Jó indulatúak voltak, és egy sör mellett napestig meséltek szellemtörténeteket. Akkor már nem voltak jók, mikor a sötét erő megszállta őket, beszívva őket a sötétségben, mely messze rosszabb volt, mint bármelyik szellemtörténet, amit meséltek, vagy amiről hallottak. Mondtad az STK-ban, megkarmolt a cica. Ez jó, nekem is olyan volt a balesdi sebészet, mikor mentem ezzel a macska harapás sérüléssel. Előttem pont 2 olyan ember volt. Volt egy csaj, akit hordágyon vittek be, mert valamilyen sportsérülés miatt a lába valamilyen sérülés szenvedett, azt hiszem eltört, és amúgy tök jó szituáltam, kb. Vidáman mondta, hogy sportlás közben lehet eltörte a lábát. Egy másik csávó beleütötte otthon véletlenül az ablakba, ami széttört, és megpróbálta otthon a szilánkokat kiszedni, de azért tett rá egy ilyen alapszintű kötést, aztán bement a balesdi sebészetre, és elmondta, hogy szerintem még van benne valami. Jövök én, megharapott a cica. Értem, adja személyi tajkártyáját, nézi a kisasszony. Boldog születésnapot, tényleg. Császármetszés. Igen, ahhoz képest az én fasságom semmi. 110%-ig biztos vagyok benne. Kéziratlap. Nightingale a Majesticben. Even behind the closed doors and curtains of his grimy room at the Majestic, the local motel, Nightingale could feel the Sándor. The unrelenting pressure of their judgment. He forced it out of his mind. For all he knew, they could all be under Wake's spell already. You do what you have to do to get the job done. He took comfort from the bottle in his hand. Please, he thought. Just let me get through this. Nightingale még a Majestic-i, egy helyi motel, piszkos szobájának zárt ajtója és függönyei mögül is magán érezte a helyiek tekintetét, ítélkezésük lankadatlan nyomását. Elnyomta ezeket a gondolatokat. Amennyire tudhatta, már mind Wake bűvöletében állhattak. Tudod, mit kell tenned, hogy elvégezd a munkád. A kezében tartott üveggel vigasztalódott. Kérlek, gondolta, csak ezen segíts át. A Sándor, ez a sztori emlékeztet engem egy volt kollégámnak a sztoriára, aki
aki egy olyan balesetet szenvedett egy körfűrésze, ugye a körfűrész elkapta a kezét, és lazán kiszedte magát, lekapcsolta a körfűrész, kiszedte az elkapott kezét, ami nyilván nem lett letépve, leszakítva, csak jól megcsúcsálta, és ő maga ment be a baleseti sebészetre, és még le is fotózta magát, hogy mennyire van darált húsosítva a keze. De akkor a adrenalinban volt a gyerek a történtektől, nem érzett fájdalmat, csak bement, és szépen lekezelték neki, és kész. Júj. De a futó, ami mutatott róla... Jaj. Hello! Au! Beatrix. Biztos vagyok benne, hogy ebben a csatban mindenkinek van legalább valamiféle fajta sztoria, ami valami kisebb katasztrófában végződött. Nem szóltam senkinek! Jól vagyok, ez semmiség. Atyavilág. I'd have to make my way up this mine shaft in order to go on. Maybe the machinery could help me with that. Igen, mesterlövész. Van egy Dominik nevű barátunk, aki egy jó darabig a munkahelyi, ha jól emlékszem, a munkahelyi chatjében az ilyen online értekezleteken volt az a neve, hogy a vadász. Mert Dominik. Orvosi hiba miatt Vivi... Yikes. Úgy hívták a játékban a csajt? Stella. Szerintem Stellára gondolsz. Dominik, én is lehetnék, de Revolver Roderick vagyok. Úgy gyerekkoromban én is szarra széttörtem a hülye fejemet, legalább 3 fejsérülésem is volt különböző ügyetlenségekből, ami 110%-a. Az egyik talán nem, de a többi az mind az én hibám volt. Oh. Szülők akartak Lajosnak is. Hú, de élvezted volna akkor a sok Lajosos sztorit. Rocco! A hivatal nem engedte! Rocco Roderick. Jaj, gecém, ez nagyon jó. Ja, Lajos, szavasz, bazd meg. És amikor Roderick elviszi a kutyáját az erdőbe sétáltat, a kutyáidat sétáltatod, hát bazd meg.
Ez túl jól összejön. Ez túl jól összejön. Dominik Lajos Rokkó. Korényi Roderick Dominik Lajos Rokkó. Tehát KRDLR. Mintha valami régi Doom cheat code lenne ez a monogram így. Túl jó. Mirror Speaking kilátó, az bízom benne arra van. A laikea. Szóval te egy, mondhatni, egy laikus vagy, ugye, Roderick? Hát bázd meg. Kéziratlap. Thor megüti Sinclair nővért. Wow! Lightning flashed behind the windows of Cauldron Lake Lodge. Thor Anderson laughed and held the steel hammer above his head. Nurse Sinclair was trying to calm him down without success. Thor grinned madly and shouted, "My hammer's up. Here's a friendly poke from Mjolnir, wench." He brought the hammer down with all his might on Sinclair's head. "We're on a comeback tour, baby." Villámlás fénye látszott a Cauldron Lake Lodge ablakában. Thor Anderson nevetett, és a fémkalapást a feje fölé tartotta. Sinclair nővér sikertelenül próbálta lenyugtatni. Thor őrült vigyorral kiabálta, "Íme a pöröly! Itt épp baráti bökés Mjolnirtől, te szajha!" Minden erejével lesújtott Sinclair fejére. Ez egy visszatérő turné picim. Valami a franc volt ez. Ha jól emlékszem, Thor az egyik öreg ember a játék elejéről, aki megkért, hogy rakjuk be a Coconut című dalt a vendéglőnek a kis lemezlejátszóján. Matematikusan? Ez hogy számolta ki? Matematikusan? Uff. Birbs. Hash. Lego aggregátor. Oh, great. Another cable car. Just great. Igen. Yeah! Oh yeah! Az egy kicsit megdőlt, azt a mindenit. Ajajajajajajajaj! Jaj ne! Jaj ne, indeed! Te jó ég! Kamerabiláik megy össze-vissza. Megjöttünk. Én! Shit. Határozottan. Rodominikea.
Ez már majdnem úgy hangzik, mint valami Domina név, esküszöm. Redominikál. Hihetetlen. Örülök, hogy ma esti élőadásban nem csak az én agysejtjeim lettek lepusztítva. Ettől egy kicsit is jön a visszavágó. Oh yeah. Ilyen szépen félelmet nem ismerő módon ide spannoltak elém. Hol a másik ilyen haverod? Ott van. Oh. Roderick, ha tudnád, hányszor éreztem én így magamat? Hol a harmadik jó ember? Tudja, mit nem is érdekel. Én a ma este alatt ügyes voltam, ma este kb. Alig figyeltem a csetet, mikor láttam, hogy folyton a szarviccek mennek. Rá sem néztem a csetre. Cauldron Lake. A 8. legmélyebb tó a világon. A Cauldron Lake egy kalderató, mely egy vulkánkráterben keletkezett. Maga a vulkán aktívnak is tekinthető, de az 1970-es vulkanikus földrengés óta nem tört ki, és még a föld alatti tevékenységek is viszonylag enyhék voltak. Némi anyagi kár ellenére nem voltak áldozatok. Nem. A Cauldron Lake egyik legszebb hely Bright Falls környezetében, valamint sok helyi népmese központi alakja, népszerű szórakozóhely a terület lakói számára. Még hogy nem volt áldozat. Ó. Egy roskatak fahíd. Wow. Beatrix akárszor azt írja, hogy Roderick 4, ugye gondolom a felkiáltó élet akarod írni, csak egy 4-es sikerül helyette. Folyton a Resident Evil 4-nek a remake logó rövidítése jut eszembe. Rosszak voltak, csajoztak. Csajoztak. Rosszak voltak, csajoztak. Ez kellemetlennek néz ki. Nem a csajozás, hanem amit a hídon vár rám. Senchakia. Háhi. 4 emeletes Dominik Roderickea. Az aztán jó sok Dominatrix. Van még valaki körülöttem? Már megint Anonymous lett. De a legjobb az, hogy már tudjuk, hogy te vagy, mert felismerni az írási stílusodat, hogy mi a tartalma az üzenetednek, abból lejön, hogy te vagy az Beatrix. Ha-hi-ha-hi-ha. Dominatrix. Igen, az ez egy létező szó. Jó. Ui, egy újabb oldal. De hogy tudod? Persze nyugodtan keressél rá, Beatrix, nem veszélyes szó. Maud had checked all of Stucky's rental cabins.
There had been no sign of the Wakes. It was dark when he'd found their car parked at the end of the road by Cauldron Lake. It made no sense. They must have taken a wrong turn, but there was no sign of them, and the car had been there for hours already. Frustrated, Mott stood on the rotten ruin of the footbridge that had once led to Diver's Isle before it sank beneath the waves years ago. The boss wouldn't be happy. Mott már átnézte Stucky minden bérelt faházát. Wake-nek semmi jele nem volt. Sötét volt már, mikor megtalálta a leparkolt autóját a Cauldron tóhoz vezető út végén. Semmi értelme nem volt. Biztos rossz felé fordultak, de semmi jelük nem volt, és az autó már órák óta ott volt. Frusztráltan Mott a híd rothadó roncsain állt, mely egykor a búvár szigetre vezetett, mielőtt azt évekkel ezelőtt elnyelték a hullámok. A főnök nem fog örülni. Mott Cauldron Lake-nél. Tök jó pofa lehetne amúgy egy ilyen kis közönségben lakni, csak kevesebb ilyen fasságnak kéne történnie. Nyom. Push! Wow, nem esik le, csak nyom. Moly üsttó. Pillantás. Rúg. Ah! Na csak. Ettől a házikótól valamiért The Dark Pictures Anthology Little Hope vibe-jaim lettek, mikor megtaláltuk ott is azt a régi elhagyott üzemet. Rúg. Ez igen. Ó. CN és TZ. Csak nem. Tom. Hiányzoltam. Tom. Hiányzoltam. Tom. Elátkozlak téged, Thomas Zane. Tom. Hiányzoltam. Miért írtad ezt? Tom. A tévén keresztül beszélsz hozzám. Jaj. Macskája. A költője hiányzik, nem a macskája, de értem. Ja, a Little Hope tényleg egy nagyon jó játék volt, igen, csak... Igen, a vége számomra is olyan... Értem, hogy miért történt az egész, ami történt, csak az a végén ez a It was all in the head befejezés, az ilyen... Valamiért sajnos számomra sem ütött akkorát, mint amekkorát kellett volna ütnie. És a legjobb az volt, hogy volt pár okos Tóni, aki próbálta nekem meg Effinek utólag megmagyarázni, hogy de akkora jelentősége van az egész játék történetének, mert ezzel a főhősünk, aki az narrátor is, meg minden hatalmas harcok mennek le benne, és ez nagyon szimbolikus, amit ő itt átél, meg az egész játék nagyon szimbolikus, és ne úgy értelmezzétek, hogy nem is halt meg senki, mert minden csak a fejében volt, haha. Úgy utálom az ilyen faszfejeket. Ezek most mind azok, akik körbeálltak engem. Senshi, tudtad, hogy rosszul értelmezed a videójátékot? És én meg így válaszolok a hozzászólásokra. Leszarom! Nem érdekel! Nekem akkor se tetszett! Pedig az oda vezető útot nagyon élveztem, nagyon jó pofa játék volt. Mivel játszunk? Anyát kicsájával. Tök jó volt az időzítés ezzel.
A kvarj az milyen jó volt, atyaég. A kvarj végig tök jól szopatja a játékost, hogy... Ugye amit csinál... Amit csinálunk egész végig a játékban, végig azt hiszük, hogy ügyesek vagyunk meg minden, de aztán akkora pofon van a végén, hogy hihetetlen. Az űr Anthology. Én is úgy várom az új Dark Pictures Anthology játékot, ami skifi lesz és az űrben fog játszódni. De kíváncsi leszek rá. Bocsánat, kedves, nagyon kedves srácok, egy picit elragadtattak engem az érzelmeim az imént. De biztos megértitek, ha azt mondom, hogy néha nagyon nehéz az embernek a hideg vérét megőriznie és fenntartania ezt a professzionális látszatot. I could see Cauldron Lake. I thought I could make out the spot where the island and the cabin had been. There was a light near it. It had to be a boat. Csónak. Cauldron Lake Lodge-nak a fényei hogy elérnek idáig? Professzionális lábszagot. A professzionális lábszag az, amikor nem büdös a lábad. Wake felébred a szálláson. I tried to hold on to Alice, but her form melted away. I was losing control. Dr. Hartman stood in her place. I wanted to hit him, but my arms were jelly. He smiled. It was a reassuring smile, and I hated him for it. I had to give you a sedative. Don't fight it. Effie végig itt van mellettem. Az összes hülyeségemet hallja. Szegény. Megpróbáltam elkapni Alice-t, de egyszerűen szétfoszlott. Elvesztettem az irányítást, Dr. Hartman állt a helyén. Meg akartam őt ütni, de a karjaim nem mozdultak. Mosolygott. Egy bíztató mosoly volt, és gyűlöltem ezért. Be kellett adnom egy nyugtatót, ne küzdjön ellene. Kemény időszakon ment keresztül, most nagyon fontos, hogy nyugodt maradjon. Nem akarjuk, hogy újra megismétlődjön. A klinikán betege már egy ideje. Vernot, az a vicces, hogy amikor így szimbolizmusról van szó videójátékokkal kapcsolatban, a játék megjelenés napjától a mai napig sokat beszélgetnek, nyilván rettenetesen sokat hozzáértő emberek a Twitteren, hogy mondjuk például a valamelyik Silent játékban, mondjuk a 2-esben a piramisfejű lény, ennek mi a rendeltetése, stb. Mi a szimbóluma, stb. És előszeretettel tegelik be a szegény szerencsétlen művészurat, aki megalkotta ezt a lényt. És rengeteg fasságról kérdezik őt, szerintem még a mai napig is, nem csak az elmúlt években a Silent Hill 2-vel kapcsolatban, hogy Ito-san, amikor James folyamatosan lefelé ugrik abban a föld alatti börtönben, a feneketlen lukakba, az valójában azt jelképezi, és ez csak egy példa a sok vad fasság közül, az valójában azt jelképezi, hogy James mennyire nem akart már a feleségével dugni, mert már nem szerette, és ezt magát, a vagináját egy ilyen sötét, elnyelő luknak látta. És az Ito-san annyit rendelt már Twitteren erről, hogy szálljatok le rólam, a mai napig bánom, hogy megalkottam piramidhetet, hagyjatok békén, nem ezt jelenti. Ja, jó éjszakát, Bushman. A francba. Szegény embert annyi fassággal bombázták az interneten az emberek, hogy... Wow, milyen textúra ragadt itt ellen combjába. Wait,
Én vagyok, bassza meg! Én vagyok. Eltaláltam szegényt és hülyére lőttük. Az emberrabló most nem hangzik annyira magabiztosnak, mint eddig. Hát, Pain. Sajnos már nem lesz rá alkalmunk. Az a fejezet milyen hosszú volt. Már vagy 3 órája ezt játsszuk. Previously on Alan Wake, I'm hunted by the law. Sheriff, Wake's running. I'm giving chase. Are you seriously telling me that writer just took out my deputies? A thriller I supposedly wrote is coming true. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I was told that Alice had been kidnapped, but that was a lie. We don't have his wife. We don't know where she is. Her purported kidnapper was eaten up by the dark presence before it attacked me. Alan, shh, baby. It was just a nightmare. Alice. There you go, Alan. Hartman, I fell. I had to give you a sedative. Don't fight it. You went through another rough period. What? Right now, it's very important that you stay calm. We don't want you to have another episode. You're a patient at my clinic. Have been for a while now. The shock of your wife's death triggered a mental illness. No, you're lying. You're suffering from various symptoms of undifferentiated schizophrenia. Bastard. It's okay, Alan. Just let go. I felt groggy. Ez az egész videójáték utalás volt. Was making me numb. I felt like this was happening to someone else. Someone I was watching on television. I couldn't think. Couldn't focus. There were only empty sheets of paper here. No manuscript pages. Ish. Hello. Good evening, Alan. Are we feeling better now? Feeling calm? Yeah. I see you brought your pet gorilla with you. So sure, I'm calm. I get the message. Loud and clear. Why, right. That's the spirit. You're being very brave, Alan. I understand you're confused. I would be more concerned if you weren't suspicious of me. I don't blame you for it. Big of you. Now, why don't you come with me? We'll reacquaint you with my clinic and go over everything you might have forgotten. Little walk and some fresh air? Yes, it will do you good. Mm-hmm.
This corridor is for patients. Most of them aren't here right now. Jack took them out for a fishing trip, except for the ones who are particularly vulnerable, of course. I encourage creativity as a part of the recovery process here at Cauldron Lake Lodge. I specialize in treating artists. I bet you do. Splendid, Alan. I honestly believe we can get this thing under control if we work together. This way, Alan. Lol, nem megyek be. Hihi, ó, maci. Kurva szép ez a hely. Now, Alan, from past experience with you, I know I need to get right into the heart of the matter as quickly as I can after an episode. So I'm just going to say this. Alice is dead. No. You're in a Alan, very wait. vulnerable state until you understand and accept this. Alice drowned, and you couldn't face that. You're suffering from hallucinations, paranoid delusions, unusual thinking, an obsession about light and darkness, a feeling that everything revolves around you, your thoughts and dreams. Your mind has constructed an elaborate fantasy scenario in which your writings are affecting reality. She has been kidnapped and supernatural forces of darkness are trying to stop you. We go this way, Alan. I wasn't ready for another shot, so I went along with it. He had to be lying. But under the influence of the drug he had given me, I had to fight not to believe his words. It's all in your head. You've been making it up. Apart from the tragic accident with your wife, no one has been killed. Your delusions are just a manifestation of your subconscious mind trying to protect you from the too painful truth. Unless we fight the fantasy, it will return. I know the instinct is to resist me, but think about it. Doesn't this make far more sense than the insane supernatural conspiracy you have concocted in your mind? You're a skeptic by nature, Alan. We both know this. Everything can be explained logically. Luxus bolondok házába vagyok. Milyen faszanapóra van itt. A megelégedett árnyék mögött egy csoda világít. Thomas Zane. Egy drága barát és költő emlékére. Milyen jó lehet ide fent a levegő amúgy. Never get tired of this view. Very inspiring, isn't it? Cauldron Lake. Az meg a másik. I could see Mirror Peak on the other side of the lake. I thought I could make out the spot where Diver's Isle had been when I arrived with Alice. Now there was nothing but waves. Whoa! There's a storm coming. Funny, I don't recall there being a mention of that in the weather forecast. Well, no matter. This way. Follow me. Alan, what I'm telling you is good news. Right now we're in control. Every time you have a relapse, it gets more and more difficult to resurface from the dark depths of your imagination. Not surprising, considering your profession. Imagination is what you work with. After all your nightmares, this should come as an immense relief to you. If it doesn't, why is that? Because I'm lying? Or because you don't want to admit that you're not well? It's very natural for you to think of me as your enemy. It's part of the illness. I let him talk. After all, Hartman obviously loved his own voice. His words echoed madly inside my head. But I dug my nails into the palms of my hands to stay focused. You need to work with me. Szegény. Once you accept that, we can begin the journey towards your recovery. Come along. Let's go inside. Here's the entrance to the office wing. That's for staff only.
You were impressed by my trophies when you first arrived here. I do love to hunt. The great outdoors, man versus nature. It's wonderful stuff. Pretty damn wonderful, yeah. Pretty damn wonderful, yeah. Termoszos kávé. Emerson. I'm a real bad dream, mister. You should be afraid of me. Don't want to run into me in the night, that's for sure. Please, Emerson. Mr. Wake is confused enough as it is. Yeah, you'd like me to go away so you won't be scared. But you can't just decide what kind of dream you have or when you have it. Emerson. Okay. Sorry. Boo. That's okay. Emerson. We're actually making some progress with him, I'm happy to say. He works on video games. Ooh, yeah. It's trash, of course, but it does involve some small creative effort, which makes him receptive to my therapeutic. Szemét természetesen az mondja. Sű. Same, girl. Same. Én minden egyes pénteken munka vége előtt. Hello, mit rajzolsz? Festesz? I've painted you. Szép. Okay. I was just struck by inspiration a couple of days ago. Dr. Hartman wanted me to paint landscapes. That's what I was doing. But now I've been doing these things. A lot of them. The images just keep coming. Dr. Hartman likes them. He has them in his office. Yeah? He's very proud of me. He says I'm getting much better. I think I'm getting better. I guess I better start wrapping this up. The storm is almost here. Look at that. I'd hate to be out there tonight. Ó. Ott van Thor a kalapácsával együtt. Az alkotó dilemmája. Dr. Emil Hartman, a kreatív folyam bestseller szerzőjének megnyerő új könyve. Úttörő technikája a terápia program és a folyam nevű eljárásait fejti ki saját szavaival. Már országszerte kapható a könyvesboltokban. Imádom, hogy ezzel a fejjel kell reklámozni a könyvét. Szerintetek őt Mártának vagy Matildának hívják? Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator. Ursula, igen. The generator hadn't been activated, and there was no key. Jó éjszakát, rongyos gárdista, szevasz! QR kód! Na, menjünk a doki után. Üdvözlőjük a Cauldron Lake Lodge-on. Azért vagyunk, hogy specializált segítséget nyújtsunk, azonban vegye figyelembe a következőket. Kérje meg a barátokat és családtagokat, hogy előre jelezzék látogatásaikat.
hogy biztosítsuk, azok nem ütköznek az önterápiájával és vagy kreatív időszakaival. Kérjük, tisztelje a többi beteg magánéletét és a személyes terét, különösen ha a kreatív dolgaival van elfoglalva. Legyen türelmes, betegeink általában hosszú távú kreativitási problémákkal küzdenek, és egy éjszaka alatt nem tudják megoldani. Adja meg magának az időt, amire szüksége van. Tartsa észben, hogy önként jelentkezett a kezelésre, amelyet kifejezetten az ön igényeire szabtunk. A terápia, trademark program és annak nővére, a folyam, trademark, segít a legjobban az elme formában tartásában. Ha bármilyen gondja van, kérem, ne habozzon hangot adni neki! Ne hangozzon habot adni neki! Add some foam to that problem. Hello. Oh. Night Springs szerepjáték. Társasjáték. I hope it wipes this place off the face of the earth. And these two are the Anderson brothers, Odin and Thor. They had a, how should I put this, a heavy metal band in the 70s and 80s called Old Gods of Asgard. Oh, menőnek hangzik. Names to complete the image of Viking gods. Éjjel After the band tavaszok. broke up, they lived on a farm nearby. They are, well, in advanced stages of dementia. They're well cared for, TLC and all that. There's nothing more that can be done. I'm afraid that the rock and roll lifestyle has left its mark. Oh, that won't do. I'm so sorry to cut this short for now, Alan. The power has been acting up. I'd better go check on it. We'll continue this soon. Meanwhile, when you feel up to it, return to your room and try to write. It really is for the best. Don't you think? I'd like to bash his head in with a hammer. Oh, he'd love to fish out our secrets, but he has no clue. He's not crazy enough. Not crazy enough, Sonny. Yeah! Being crazy's a requirement, Sonny. Who else could understand the world when it's like this? It takes crazy to know crazy. That's the sanest thing I've heard in a while. Amúgy igaz, hogy rávert egyet. All right, Tom. Hey, we like him, don't we, bro? He's got to go to the farm. The Anderson farm. Valhalla! We wrote it all down, lest we'd forget. A crash course. All you need to know to get your head right. You need to find the message. Here, Sonny, here's something for you. Gave me a rash, but I kept it safe from these bastards. Egy kéziratlap. Thomas Zane írása és támogatása. Zane could feel the poems, taking form, shaping things. As he experimented, he imagined he could almost feel the power surging through the keys of the typewriter. It exhilarated him. But there was fear, too. If not for his young assistant Emil, he would have given it up. But Emil convinced him otherwise. He too had a way with words. Zane érezni tudta a verseket, ahogy testet öltenek, alakot formálnak. Ahogy kísérletezett, úgy hitte, érezheti az írógép gombjain át kavargó erőt. Ez felderítette, de ugyanakkor félt is. Ha nem lett volna a fiatal segédje, Emil, valószínűleg feladja. De Emil meggyőzte az ellenkezőjéről, ő is értett a szavakhoz. My head was clearing up, or according to Hartman, I was sinking back into the fantasy. I was convinced he was lying to me about everything. Crazy or not, the Andersons made more sense. Tom, got any booze on you? Yeah, no. Imádom, hogy Thomas Zane-nek hívnak, most írt le minket. Special stuff at the farm. Our own formula. Local ingredients. Medicine clears your head right up. Makes you remember like moonbeams on the brain. Oh, I just noticed. Leather patches on the elbows? That's not very rock and roll. Tom just lost is all. Baba Yaga got to him too, the damn witch. She used us all. Taken from all of us. Took my thunder, the witch. And my ravens. What were they? Memory and thought, the hag.
Villámok és hollók? That's what she does. We're better off. This place, the lake, it gives you power. If you're a creator, an artist, a god. Nightmare shifted in their sleep in the darkness of the lake. Hogy rángatózik a fejük össze-vissza, nagyon ijesztő, de vicces is. Just ask the lamp lady. She knows what happened to that other writer. She's been using you, boy, and you let her. You went and opened the door for her, didn't you? Now, it was already open a crack. And whose fault is that? We're morally corrupt, disease-ridden, old and stupid. Doesn't mean you had to open it all the way, goddammit. Nagyon jó Night Springs társas játékoznak itt. Built the farm close to the lake, a place of power. We had parties there, man. You should go there and have a party. El fogunk jutni az Andersonék farmjára, és ez egy kurva jó hely. Hit that hippie chick in the back of the head. 15 stitches and a concussion. Bob's dead now. Lámpás hölgy a kávézóból, bizony, bizony. Stitches, snitches and narcs, man. Bad scene. I'm tired, man. So tired. I want to go home. No. Csámpás hölgy. I'm a bad dream, and you can't wake up. You can't hurt a nightmare because all dreams are only imagination. They're only in your head, and they're not there when you wake up. So you can't wake up because I'm in charge now, and I don't want to disappear. My nightmare is the publisher people who want to make a contribution so they can say they made a contribution. And then we end up with mullets in there because they think mullets are funny, but it wasn't supposed to be about mullets, and now it's about mullets. And when it's in slow motion, they call it mullet time because the numbers came back from marketing that mullet time is the hook we needed to go big in the target demographic. And they're not even kidding. They say it all like serial killers with straight faces and smiles. My nightmare is the writers who want to make everything from the characters to the toasters talk all the time and express their feelings so they won't shut up. And the writers won't shut up either because they have feelings too. And I have to listen to them because they're not scared of me. And everyone should just shut up. Shut up. Shut up. But I don't see nightmares anymore because I'm too scary for them. I take 2 pills every morning and 1 with every meal and 4 when I go to bed. And that makes me the Imádom, hogy a fél mondat nincs lefordítva. Vagyis csak a második. Ez most ilyen furán bele is illet a dologban, mint hogyha egyre jobban bolondulna meg az ember, hogy már elfelejtett magyarul beszélni. Why don't you humor Dr. Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room. You can get to your room by those stairs, Wake. Oké. De még mindig sokkal jobb volt, mint a Dami 039. Meg a Liba kupon, vagy mi az ördög. Szép fasza. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside. My editor is real. I saw her again. She's not human. It's not human. Kupon libakacsa az. Wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows. There's a hole in her chest where her heart should be. Yikes. I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true. Sötét lyuk van a mellkasában, ahol a szívének kéne lennie.
white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably. Everybody, calm down. Put that down. Bert, I need help. Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay? Imádom, nem csukja be az ajtót, hiába őr. I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here. Igen. Kézirat? Barry a szálláson. Hartman kept talking, giving Barry the grand tour, clearly proud of the place. He went on and on about his hunting trophies, and Barry was impressed. But he was here on business. He raised his voice, cut through the monologue. Hey, Hartman, where's Al? Hartman stopped in mid-sentence, annoyed at the interruption. He nodded at the hulking orderly standing nearby. The man smiled and clapped a practiced hand on Barry's shoulder. Hartman folyton beszélt, miközben Barryt körbevezette. Nyilvánvaló, hogy büszke a helyre, újra és újra a trófáit mutogatta, és Barry le volt nyűgözve, de üzleti ügyben volt itt. Felemelte a hangját, félbeszakítva a monológot. Hey Hartman! Hol van Al? A félbeszakítástól bosszúsan Hartman mondat közben elhallgatott. A közelben álló ormótlan gondozó felé bólintott, a férfi elmosolyodott, és kezével Barry vállára ütött. Oh, Barry! Szentszar! Oh, afraid of the crazy brothers, are ya? Not so weak now, are we? Sinclair looked bad. That wasn't a love tale. The crazy old fart hit her hard. She was one of Hartman's goons. She had it coming. Ez egy igazi kalapács volt. A csávó meg bezárta magát inkább. De így legalább el tudtuk venni a kulcsot a nővértől. Just a moment. I found something. Milyen szerencsétlen névválasztás szegény szerencsétlen embernek, hogy Birch. Még Bitch is lehetne. Hoppá! The photo on the wall caught my attention. Hoppá! The clinic staff was standing outside the lodge. I knew the man next to Hartman. He was the kidnapper. Igen. Hartman had been playing me all along. Igen, igen. The markings on the tape said Whoa. the Hartman had made at the sessions with his patients. I saw Alice's name on one of them. For a moment, I couldn't breathe right. Kézirat? Mott elbukása. Hartman wasn't happy. Mott could see it in his eyes. He quickly lowered his own. He had made a mess of it, and he knew it. The shame of failure was hard to bear. He hadn't expected Wake to say he needed more time. And he put it out 2 days. Less than Wake had asked for to show him who was in charge. But that wasn't part of Hartman's plan. Hartman nem volt boldog. Mott látta a szemében, gyorsan lesütötte a szemét. Ő csinálta a felfordulást, és ezzel tisztában volt. A sikertelenség szégyenét nehéz volt elviselni. Nem számított rá, hogy Wake több időt fog kérni, és ő még 2 napot mond, kevesebbet, mint amit Wake kért, csak hogy megmutassa ki a főnök. De ez nem volt Hartman tervének a része. Now, Mrs. Wake. Mrs. Wake. Alan's problems. He's more and more out of control all the time. The parties, he's so angry all the time. He's getting violent. Do you mean with you? No, not with me. No, never. Sometimes I almost wish Alan would take a swing at me, because at least that'd lead to a conversation he couldn't just march out of. But no. Alan doesn't really sleep. And the work, well, he's not writing at all. He sits there for hours and just gets more and more frustrated. And I can't talk to him. Yes. Tell me, Mrs. Wake. What would you say to him if he'd listen? I don't know. I want to say, I look at you, and it's not you. Just some stranger who resembles you. Looking out from behind your eyes,
can just get him here, I'll absolutely do my very best. Yeah, but Doctor, you need to be careful with him. He's not just going to listen to you and cooperate. He's the most stubborn man I've ever met. Well, I'll be sure to bear that in mind. Hearing her voice, what she was saying made me happy and sick and guilty all at once. Worst of all, I recognized the words. The phone call from her. It had been a cut-up of this. Just a recording. Igen. Sötétbe burkolózó karakterek. The Taken. Hartman, do you hear me? I'm gonna sue your crazy quack ass to shred. Barry. Seriously, do you have any idea how Barry? Hogy elbújt. Time? Barry, man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office. It's right next door. You okay? Yeah. I mean, no! The cops found me at Rose's trailer, but they didn't hassle me too much. I'm obviously a victim in this, and I demanded to be treated as such. Or else I'd sue their asses. Speaking of asses, that Fed gave me a real hard time, but I had no clue where you were. That guy's crazy, Al. But he let me go, and then I get a call from Hartman, that son of a bitch, who tells me you're here, and I should come pick you up, and when I got here, 2 goons clobbered me and stuck me in there. What's with the cutout? I stole it from the diner to piss off Rose after what she did to us. Teacher. Yeah, that's a harsh punishment. Come on, pal, we gotta get going. Azért lopta elő felbosszantsa Rose azért, amit csinált velünk, de hát Barry nem tudja. These were all the pages I had on me. And more. No csak. Alan, please. You're sliding back into the... Tell me one more lie and I'll shoot you in the face. Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. Kis félrefordítás. Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car. Oh, Al, let's just... Go! Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine. Hogy elvigyorodott. Szóval Hartman figyeli Wake zuhanását. Hartman followed the fall of Alan Wake with his binoculars. When the rider hit the water, he ordered Jack to take the boat to him. The spot was easy to see in the dark, even with all the extra lights in the boat. The flare floated and kept burning even in the water. Jack turned the radio louder as the engine sputtered. The music was rough and clanking, something the Anderson brothers would no doubt have enjoyed. But Hartman chose to ignore it. Wake was finally within his reach. Hartman távcsővel figyelte Alan Wake zuhanását. Mikor az íróvizet ért, megparancsolta Jacknek, hogy vigyen oda egy csónakot. Ja, faszom az a Jack. A helyet könnyű volt észrevenni a sötétben. A csónak a nagy világításának ellenére is. A fákja a vízen lebegett, és még a vízben is égett. Jack felhangosította a rádiót, amit a motor hangja elnyomott. A zene durva és zajos volt, olyan, amit az Anderson testvérek kétségtelenül élveztek volna. Jack Walters persze. De Hartman ezzel nem törődött. Wake végre elérhető közelségbe került. Ó. Sötétség.
Ó, oké. Yeah, oh. Hogy körbeöleli a klinikát a sötétség. Ó. Kapcsoljuk vissza. Oké, ennyivel már csak el tudunk jutni. Ez nagyon ijesztő. Wow. Szuper. Kéziratlap. Hartman küldetése. Hartman knew he was no creator. He had no ambitions on that front, and he certainly didn't want to end up like every artist he had worked with here, damaged in ways that were hard to describe, or worse. It was enough for Hartman to maintain creative control and provide direction, to be a producer. That was what most of these people were in need of anyway. Of course, suitable subjects were few and far in between. Hartman tudta, hogy nem alkotó, nem voltak ilyen ambíciói, és biztosan nem akarta úgy végezni, mint azok a művészek, akikkel dolga volt. Alig körülírhatóan sérültként vagy rosszabb állapotban. Hartman számára elég volt, hogy fenntartsa a kreatív irányítást, és biztosítsa az irányt, hogy producer legyen. Egyébként a legtöbb ilyen embernek erre volt szüksége. Természetesen kevés volt a megfelelő alany. Kárja az epikus zenét, hol nem értjük, hogy mi van a Night Springs TV-ben. Egy pillanat. Audio, zene hangereje. Sometimes, even the simplest things prove impossible. Consider, you get in a car and leave a life behind. Easy? Not tonight. Nem értem, hogy itt miért nincs felirat most. Ride, Mark. I'm so glad to be leaving this place. You have no idea. What, Night Springs? Come on, Linda. Relax. It's not that bad. Hey, what's that up ahead? Oh, God. There's someone in the road. I think there's been an accident. Are you all right? Oh no, Linda! Oh no! It was me on the road! Wait!
Tell him to watch out for the truck. Watch out for the truck. My God, Mark? Oh. No, please. God, no. Linda! Thanks for the ride, Mark. I'm so glad to be leaving this place. What, Night Springs? Come on, Linda. Relax. It's not that bad. Hey, what's that up ahead? Oh, God. There's someone in the road. I think there's been an accident. Are you all right? Oh no, Linda! Oh no! It was me on the road. Wait! Uramisten, atyám! Watch out for the truck! My God, Mark? And there you have it. A vicious cycle, brutally punctuated by the blast of an air horn and screaming metal. Many roads are dangerous, but none more so than the one that leads away from Night Springs. Fasza. Ment volna még tovább a francba? Ó. Jó. Oh, keci. Soha nem lehet rendesen kikerülni. Oh. Meg kell várni, még visszajön. Gyere, gyere, sötét erő, gyere, gyere! Gyere, törjük szét ezt az ajtót is! Juhú! De jó! Köszönöm szépen! Wow! Csak bízom benne, hogy az Anderson testvérek kijutottak. Yeah! Felfüggesztett. Lauren Miller, 1989. Make us whole! Didim. Ezennel a Cauldron Lake Looney Bint felfüggesztjük. Oké. Át kell mennünk a kerten ahhoz, hogy Barryhez jussunk. Yeah! Rendben. Már is ott vagyok, barátom, ne aggódj. Aztán utána jelenthetünk Weskernek.
Ez valószínűleg Chris szendvicse. I'll be examining this. I can hear those evil guys moving around. A leggonoszabb emberek. Oh. Don't trust Emil. Ne bízz Emilben. Thomas segítőjében ne bízzunk, oké. Okay. Kéziratlap, Wake látja az Elder Gods színpadát. A full-side stage complete with an impressive sound system with all the trimmings, including a dragon. It took a special kind of crazy to build something like this in a remote field. When the sky split open with a deafening boom and the music started blasting, it felt strangely appropriate. Ez egy annyira menő rész lesz, alig várom, hogy odaérjünk. Mereven bámultam a viking kellékeket, melyek beterítették a területet, körbevéve egy hihetetlen központi tárgyat, egy hatalmas színpadot, melyet egy meggyőző hangrendszer egészített ki, egy sárkányt is beleértve. Egészen egyedi őrültség kell ahhoz, hogy egy ilyesmit felépíts egy távoli mezőn, mikor az ég egy süketítő robbanással megnyílik, és a zene dübörögni kezd, az furamód helyén valónak tűnik. Olyan jó lesz oda eljutni majd, a jó ég. Oké, jöjjenek, készen állok rájuk. Let them come! Aha! Hogy körbepördült abban az alappozíciójában, amiben volt. Oh, ez a rész. Oh! Kéziratlap. Hartman és az áramkimaradás. Hartman hurried down the corridor. He had disliked leaving Wake when he was surely at his most susceptible to therapy. But this was not an ordinary storm. Wake had been writing, and he had woken something up in the depths of the lake. Now, it was coming for him. Hartman had naturally prepared for a situation like this. The idiot brothers would keep Wake distracted while Hartman double-checked everything, just to be sure. Hartman lefelé sietett a folyosón, vonakodva hagyta ott Wake-et, mikor biztos volt benne, hogy jó a legfogékonyabb a terápiára, de az nem átlagos vihar volt. Wake írt valamit, és felébresztett valamit a tó mélyén, most érte jön. Hartman természetesen felkészült az ilyen helyzetekre. Az idióta testvérek lefoglalták volna Wake-et, míg Hartman minden kétszer ellenőriz, csak hogy biztosra menjen. Oké.
Előbb-utóbb meg lesz a kivezető út. Itt is van, oké. Revolver töltény. A bolondok háza kertben. Hoppá! Hoppá, hoppá! Ismerős a bácsi, nem? Itt spórolnom kell az elememmel, mert ezt a csókácska akkor tudjuk lefegyverezni, hogyha ráfókuszálom a lámpafényt. Csak közben vannak varjak is. Yeah! És egy kávét őrzött ide vele. Jelző pisztoly, meg revolver töltény, szuper, az is volt nála. Milyen vicces hangjuk van. Yes! Kéziratlap, yes! Mott a főnök. Mott knew that Wake was smarter than him. Wake had more money, a beautiful wife, everything. And Hartman said Wake was important. That made him better than Mott. But Mott was calling the shots now. He'd expected Wake to whimper and grovel, but instead, he seemed willing to fight. Mott knew he'd gotten under Wake's skin. Only Mott actually had his wife. The thought made him shiver. Mott tudta, hogy Wake okosabb nála. Wake-nek több pénze, egy gyönyörű felesége, és lényegében mindene megvolt. És Hartman azt mondta, Wake fontos. Ez jobbá tette Mottnál. De Mott most előbben volt. Azt várta, Wake fetrengeni és könyörögni fog neki, de helyette harcolni akart. Mott tudta, hogy Wake megrendült. Bár tényleg Mottnál lett volna a felesége, és beleborzongott a gondolatba. Szegény Mott csak egy szerencsétlen volt. Hello! Oh! Oh! Oké, elég. Au, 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 au. Császkál, csicsikál. De. Kukucskál. Így. Még egy oldal. Barryt megtámadják a megszállottak. For the moment, Barry was just glad he had survived the fall. He had been separated from Al,
and there was no easy way to climb back up. He told himself he'd be okay in the gloomy forest at night. He would just have to wait for a while for Al to find his way down. Barry turned when he heard Matt wanted to matter. Így van. But his face was full of dark matter. Barry screamed and threw up his hand. The world exploded. Barry most még örült, hogy túlélte a zuhanást. Elszakadt Al-tól, és nem volt könnyű felmásznia. Azt mondogatta magának, hogy minden rendben lesz, a sötét erdőben az éjszaka közepén. Csak várnia kellett volna. Basszeg, Roderick! No! Ja, még a fika is kirobbant az orromból ettől. Barry bepánikolt, mikor lépéseket hallott, és mozgást látott, egy emberformájú árnyék lépett ki a bokrok közül, feltartott fejszével a kezében. Barry sikoltozott és felemelte a kezét, a világ felrobbant. Képzeljétek el, Barry szuperereje az lesz, hogy felemeli a kezét, sikolt, és előtte fölrobban minden. És így védte meg magát. Emil made Tom do it. Köcsök segít. Jaj, szervusz Zoltán. Zoom, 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 zoom. Ó! Csak a léptéshangokat hallottam magam mögött. Boing! Ellen jumpscare a bokorból. Még mindig túl sok galamb van az égen. Yeah! Imádom, hogy mennyire ki van hangsúlyozva a fénynek az ereje. Akárhányszor a közelébe kerülünk. Meg a villanykörtének a búgása is. Kéziratlap. Wow! Hartman lenyugtatja Wake-et. Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down. Break Wake. Direction. Wake was easily the most promising subject he'd had. Well, since Tom, really. Oh. Sleep well, Alan, Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood and barely tasted it. Hartman figyelte, ahogy Wake arca megnyugszik. Az az ember csökönyös, ehhez nem fért kétség, még az ágyon fekve is majdnem újra eltörte Hartman orrát. De egy kis idővel megtörheti Wake-et, megadva neki a helyes irányt. Wake a legígéretesebb alanya volt, mióta... Nos, igazából Tom óta. Aludjon jól, Alan, Hartman motyogva suttogta, hadd vigyázzak magára. Nagyot szippantott, hogy kitisztítsa lüktető orrát, lenyelte a vért. Na, a farkas... nagyon jó volt a film? Remek volt a fűrészelés? Oing. Barry, látlak téged! Minden megreszel. Ne, Barry, fel fogod robbantani a világot! Talán. Barry, lelövöm. Puff! Nyitva. Barry kulcsot keres, ugye a szívét. Ajajaj. Ó!
Megtaláltam 25 centet! Egy ág! Most már a madarak is becsatlakoznak a buliba. Ajajajajaj! Ügyes vagy, Barry, már is jövök, csak vissza kergetem ezeket a mocskokat a sötétbe. Yes! Az a karton kivágás. We're going to the Anderson farm. I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, Farkas beszélsz hülyeségeket, ezért kell horrorfilmeket nézned. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it. Ma este még legalább az Anderson farmos részt meg szeretném csinálni. Nem farkas, ez már a második része a végigjátszásnak. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead. Ow. How can you know that? I know, Barry. I can... Ow. No, listen. I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything. Al, I believe you. It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons. I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down, that's a fact. I'm on board, man. I'm with you. The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it. Look out! Yikes. God damn it, Al, talk to me! Yikes. A kocsi, Barry. Barry was nowhere to be seen. Barry! Barry! Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way. Whoa. What a drop! Don't worry. Barry ott rohangál lent. Forget that! Are you okay? I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Al, there's something moving down here! Barry, Itt erdőben vagyunk. Oh! Barry! Yeah! Barry, are you alright? I'm good, Al! I'm great! Guess you never messed with anyone from New York City before, huh? Ah! You're gonna have to find your way around to the farm, Al. I'll be waiting. Oké. Egész közel van. Barry, just wait for me, okay? Al, I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case. És viszi a karton kivágás magával. Turn into a disaster if I didn't catch up with Barry. Azt megmentette a kocsiból.
Farkas, ne írjál mindent le a chatbe, hogy mi jön szerinted, most légy szíves. Mert ez lesz a vége. Oké. Köszi. A legfontosabb, hogy mindenki, aki nézi ezt az élőadást, biztos elolvassa a leírásban lévő chat szabályzatot. Hihi. Nekem csak az a darab papír kell onnan. Walter az Anderson farmon. When he stopped the car at the Anderson farm, Walter felt relieved. Oblivion was close at hand. The brothers wouldn't miss a jar of moonshine or two in the booby hatch. But then he saw the man on the porch, and he knew who it was. Driving for his life and knowing it was useless, he didn't realize he was crying until he couldn't see the road for the tears. Mikor az autóval megállt az Anderson farmnál, Walter megkönnyebbült, a felejtés nem volt messze. A testvéretnek nem fog hiányozni egy vagy két üveg holdfény, de azután meglátta a férfit a tornácon, és tudta ki ő. Az életéért vezetve, és tudva, hogy haszontalan volt, addig nem ébredt rá, hogy sír, amíg nem látta a könnyei földet érését. Pedig próbáld meg, Farkas. Nem olyan nehéz az. Csak ne írd le, amit kimondasz. Ez nagyon funky nézett ki. Atyaég. Ez az! Wow. Mire ezek el fognak jutni idáig? Roderick, ne higgy neki. Xboxon játszottam a játékot megállás nélkül annak idején, annyira nem volt vészes a dolog. Szerbusz, Tira! Vagy Beatrix-tól, vagy Roderick-től kaptad a tagságot szerintem. Oké.
fény egyelőre nincs. De majd mindjárt lesz. Tatam! Nightingale letartóztatja Wake-et. Oh no! Agent Nightingale stared at the passed out rider. The man was sleeping off one hell of a night. Nightingale felt a stab of envy at Wake's oblivion, but he had a job to do. He put the gun to Wake's head and almost became a murderer. His hand shook and his throat felt tight and dry. Biting his teeth, he tried again to pull the trigger. He lost the nerve. Wake stirred. Nightingale would have to settle for an arrest. Nightingale ügynök az eszméletlen írót bámulta. A férfi kialudt egy pokoli éjszakát. Nightingale irítséget érzett Wake szúnyogállása iránt, de még dolga volt. A fegyvert Wake fejéhez tette, és majdnem gyilkossá vált. A keze remegett, a torka kiszáradt. Összeszorított foggal újra megpróbálta meghúzni a ravaszt, elvesztette a nyugalmát. Wake megmozdult. Nightingale beérhette volna egy letartóztatással. Oops. I hoped there'd still be a working generator somewhere around here to power up the old lights by the gate. Yeah, és volt. I could sense the movement in the woods ahead. Oh, Facing the enemy yeah. without a weapon was dangerous, but I had no choice. Trust no one in the dark. Okay. Nem bízom senkiben sem, aki a sötétben van. Aki a sötétben kakál. Mert annak valószínűleg koszos a feneke. Hűha. Ez rossz ötlet. És sikerül! Hehe! Elemek felvétele. Királyság. Wow, de kikerültem, haha. Az igen, vannak jó páran, de nem lesz semmi baj. Szerbusz Sándor. A car was driving away from the farm in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking. Barry. Na csak, egy táborhely. Faszáblámpa. Wow. The car was heading for the cabin up ahead. It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon. Hamarosan látom a kárát. Jaj, ne! Jaj, ne! Oh! I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes. Oh! I had seen glimpses of the light before. Hát így kerülnek elénk a papírok. Spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path. Bezony. A sötét erő szabadon. The dark presence followed the choreography laid out to it in the manuscript, growing stronger and stronger, moving like a storm from one scene of destruction to the next. But it was still bound to follow the story and chained to the dark place it came from. When the story reached the end it longed for, it would finally be free.
A sötét erő követte a kéziratban lefektetett koreográfiát, egyre erősebbé vált. Úgy haladt át az egyik pusztító jelenetből a másikba, akár egy vihar. De mégis a történethez volt kötve, és a sötét helyhez, ahonnan jött. Mikor a történet eléri a kívánt véget, végre felszabadulhat. Sűs! Oh. Medvecsapdák. A picsába. Hallom ám. Zoltán, nem csak te dolgozol. Nyilván, ha nem bírod, akkor inkább aludjál, mert ezt utólag is vissza lehet nézni, nem kell itt mindenáron kitartani, mert a betegek megszöknek. The darkness around them seethed with horrors, but Tor and Odin were unafraid. Their eyes glinted with guile. They knew every secret path, and there was blood on their hands. They had fought these shades before. Tombolt a vihar, miközben az Anderson testvérek imbolyogva hagyták el a klinikát a többi beteg társaságában, tudva, hogy nem térnek vissza. A sötétség rémülettel töltötte meg a levegőt, de Thor és Odin tántoríthatatlan volt. Imádom, hogy elkezdtek egymásra versenyezni, ki órázik többet. A szegény ördögök, kitartás nektek. Én belenyomok 20 napot. Hagyjátok abba. Szemükben ármány csillogott, ismertek minden titkos ösvényt, és vér tapadt a kezükhöz. Korábban már harcoltak ezekkel az árnyakkal. Roderick, én 0-24 dolgozok, áramban is papírmunkázok. Szarás közben is dolgozok, holtamban is dolgozok, velem ti nem versenyeztek. Én 0-48 órában dolgozok a fassággal, jó? I can see that. Dolgozz még rá! Someone had left a gun behind. Now I had a fighting chance of reaching the farm. Láttam, hogy ennek a romos háznak a legtetején van egy termoszos kávé. Ott né. Úristen! Nincs itt semmi érdekes, csak szemét. Még több medvecsapda.
Mit nyertél, Zoltán? Csak nem tapasztalatot? Munkaidőt? Jaj. Nyertem még több munkaidőt. Yeah! Fuck yeah. Még több munkaidő. Juhu! Oh, hello! Oh! Oh! Munkaidő! Akciós túlóra. Az amit nem fizetnek ki? Hárman is vagytok itt, beszél. És pont elfogyott mindenem a puskából, szuper. Vagyis annyira nem szuper, de ez van. Elfogyott a lőszer. Wow! Azt a mindenit. De mellé ütött azzal a seprűvel. Elfigyel. Your lőszer is empty. Hello? Hello? Anybody here? Barry? No! Danny, you're not... Danny? Please! What are you... No! Don't! I'm sorry! Mi a fasz? A derék. Ezzel a szóval óvatosan nálam. Megpördültünk. Oh. I know you. You were in jail the other day. Oh. I went to the farm again for the moonshine, you know? It makes you see. They're not gonna miss it. They're in the loony bin. But my buddy, Danny, I lost him. Something's gone wrong with him. It's not him. Like a real bad follow-up to a real good movie. The best friend's suddenly the bad guy. Who wrote this crap anyway? Nem véletlenül töröltem ezt a 2 hozzászólást, szóval légy szíves, csökkentsétek a hülyeséget. Ezt a csávót láttuk a játék elején a börtönben. I've run through every possible course in my head. If I continue like the dark presence wants me to, the story I'm writing won't save Alice. It's a horror story, and it's going to kill her, and me, and everybody in this town. No one will survive. Darkness will consume everything. This is what it's wanted all along. It will be free, unstoppable. It used Alice to get to me, dangled her in front of me to keep me going. It was never going to release her. I'm going to change this. I'll escape. I've written myself into the story. I'm now the protagonist. This feels like a terrible risk, but it's the only way to save Alice. I'll be bound by the events of the story just as much as anyone else who's been woven into it. The story must stay true for this to work. There have to be victims along the way, near escapes, cliffhangers. In a horror story, it can't be certain that the hero will succeed or even survive. He almost has to die. I'll write my own escape into the story next. I need help. Zane's going to be the one who will help me.
I'll make it happen. Nice. Egész szerencsétlen, megpróbálja ezt jól kitalálni. Igen, akkor azzal a kék autóval nem Barry jött. Amúgy mitől féltél, igen? Mi az ördögtől kell félni? Oh. Yikes! Ó, de szuper holmikat vettünk fel! Szóval itt a kocsi. Azzal fogunk tovább menni. Van itt egy pottyantós. Nem lehet bemenni. Nem lehet használni a pottyantós toalettet. Oh. Oh. Unable to pottyant. Hartman felfigyel Motra és Wake-re. For a moment, Hartman considered strangling the idiot. Mott was mean-spirited, but easily manipulated. An emotional infant who lived for his approval. Wake, by contrast, was a far more difficult subject. Mott had given him too much leash. In 2 days, who knew what could happen? Hartman would have to find a way to rein him in, and quickly. Egy pillanatig Hartman fontolgatta, hogy megfojtja az idiótát. Mott aljas volt, de könnyen manipulálható. Érzelmileg egy gyerek szintjén volt, aki elismerésre vágyott. Wake ezzel szemben egy sokkal keményebb alany volt. Mott túl sok szabadságot adott neki. 2 nap alatt ki tudja, mi történhet. Hartmannak valahogy meg kellett állítania, de gyorsan. Hogy már voltunk bennem, de... Oké, kocsi! Jussunk le gyorsan a farmra. Köszönöm, hogy néztek a geci ijesztő videóimat, amivel amiatt fel sem mertek rám iratkozni. Ezért nem tudom soha átlépni a hülye 30 000-es feliratkozó számot, mindenki retteg tőlem. Lehet menni 2 irányba is, menjünk az ellentétes irányba először. Úgy lesznek holmik is. Meg egy terepjáró. Király. Ajtó. Oh yeah. Lítium elemek. Spooky scary vagy, tudom amúgy. Amikor 576-oztam, akkor is a boltba betérő kisrácok kb. Soha nem mertek hozzám szólni. Mert állítólag alapjáraton szigorú az arcom. És amikor egy a nálam sokkal nagyobb és kigyúrtabb testépítéssel kb. Rajongói hobbi szinten foglalkozó kollégám volt bent, akkor mindig úgy mentek be abba, hogy jó, menjünk be, mert most a jó fej srác van bent. Én pedig, am I a joke to you? Szép lányok ijesztőbbek. Volt ám olyan is, amikor
amikor Effie egy másik leányzó kollégával együtt volt bent a boltban, és én meg kimentem mosdóba, és pont akkor voltunk délután, mikor az iskolai időnek vége lett, és a sok friss testnevelés óraszaktól büdös kisrác jött be a boltunkba, és akarták volna megkérdezni, hogy megvan-e nekünk az új FIFA? És egyikőjük sem mert a lányokhoz hozzászólni, hát 2 lány volt a pult mögött, egyikőjük sem mert hozzájuk szólni, és csak ott álltak csendben, és várták, még visszajövök. Well, as I'm sure everyone's noticed, that storm we all felt coming is finally here. The boys at the weather service reckon it'll last until morning at the very least. Pertaining to that, let me read that missing persons alert again. The sheriff's department's still looking for a Caucasian woman, 30 years old, slim and blonde with blue eyes. She may be lost in the woods, and it's possible she's been injured in a car accident. If you see her, please make sure you get her indoors. Roderick Meki bácsi. It's bad weather to be caught out in, so if you see someone in the area who maybe looks a little confused, give him a hand, all right? This is Pat Main on KBF FM. Hoping you're all safe and warm. Miért villámlott ott az ég a játékban? Bácsi. Engem is bácsiznak, főleg azért, mert itt oldalt már 18 éves korom óta őszülök genetika miatt. Én is bácsizva vagyok. Roderick Mekikea. Rodmerikea. Nem, csak akkor énekszem étszeres vagyok. Jaj. Mondd ki, bazd meg, mondd ki még egyszer, hamered. Mi? Say what? Say what? One more goddamn time. What? Ó, mentünk egy kört, szuper. Hú, ott látok egy termoszos kávét. A semmi közepén magányosan. Megyek, megmentjük. Olyan az a traktor. Rám fogtál? Áháhá, ez még jobb így. A kurva életbe. Papiké. Ajajaj. Yeah! A kurva életbe. Mindenki megdöglött, szuper! Mindez egy kávés termoszért. Azért nem a külvédett termoszos kávé volt. A termoszok kávéja, a kávék termosza. Oké. Wow, azt a mindenit. Vrum, vrum. Ez aztán egy szépen felgyújtott sötét fing volt. Oké.
Termosz, a termosz! Oh. Oh, I did! Oké, inkább menjünk előre. Vroom! Yes! Vroom vroom tovább. Oké. Attól tartok, hogy innen gyalog kell tovább menni. Igen, farkas, óvatosan azzal a mennyiséggel, mert a szíved leszakad a faszba. És most nem viccelek. Oh! Ho, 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 ho! Oh yeah! That's joy! Oh! Azaz! Igen, farkas, és nem vicceltek. De, ahogy mondják, mindenki úgy teszi magát tönkre, ahogy akarja. Csak vedd komolyan az óvaintéseket. Inkább tőlem retteg, igen. Inkább tőlem retteg, meg attól, hogy nem vagy feliratkozva rám. Hát egyrészt igen, nem játék, hogy a túlfogyasztásból baj lesz, plusz a szervezeted megszokja és kívánni fogja, és nem fogja azt az eufórikus hatást elérni, amit el szeretnél vele érni. Várd a doping erőt, de nem jön, mert a szervezeted már megszokta, és inkább csak olyan, mint a vizet innál. Egyszer történt velem az régen, mikor 576-oztam karácsonyi nagy szuperhajtásban a West Endi boltban. Kb. Fingani nem volt időnk leülni, mert olyan non-stop jöttek az emberek, és én valamiért annyira... És én annyira, de annyira belementem ott a pörgésbe, meg a folyamatos eladásba, hogy észre se vettem, fel se tűnt nekem, hogy ez mondjuk nem volt semmi, hogy 3 csontváz kijött a földből, és fel se tűnt nekem, hogy egymás után kibontottam és megittam egymás után mind a 2 zöld Monster energiaitalomat, és soha életemben nem éreztem még úgy verni a szívemet a mellkasomban, mint akkor. És olyan jó 10-20 perc le is kellett ülnöm, és egy helybe kellett lennem, és mély levegőket kellett vennem kontrollálva, mert különben ott döglök meg. És mondtam is a boltvezetőnek, hogy fú, be se ne haragudj, de muszáj leülni meg kicsit, mert szerintem mindjárt meghalok. Bassza meg, még egyszer olyat nem akarok soha átélni, és nem kívánom azt az érzést senkinek. Jó hülye voltam, és örülök, hogy ennyivel megbusztam. Zoltán, erről eszembe jutott egy régi rózsaszín pitbulldal, de inkább nem idézem. Az a szám címe, hogy ne szívjál füvet. Hallgassál bele majd. És meg fogod tudni, mi jutott eszembe erről a kis chat üzenetedről. Ne szívjál füvet, szívjál inkább valamit, mert hogyha valami más szívsz, az senkit nem aggaszt. Mögöttem még morgott valaki, de lehet rosszul hallottam. Nem tudom, Roderick, nem tudom, miről beszélsz. Ide értünk a farmra. Ó, de jó ez a hely.
I'd known the brothers used to be some kind of rock stars, but it hadn't really sunk in until I saw the stage. Kurva jó az a hely. Barry benyomta a power slide-ot és egyből BAM! Ott a sárkány. YouTube szerzői jogi követelés. Oh. A kurva életben. Woo! Wow, azt a mindenit. Children of the Elder Gods! Elrepült egy szerszám a fejem mellett. Az igen! Ouch! Revolver töltény lefőtt. Van helyette más játékszerű. Azaz. Children of the Elder Gods! Hogy ott van a kobakja? A show része az, hogy a sufni fölrobban. Falls, rock and roll capital of America. Igen, ez tényleg kurva jó volt. Milyen viccesen álltál azt. Nem csak power slide-olni, de power pózolni is tudsz ezek szerint, de opa, ott egy kézirat. Ugye? Igen. Mulligan kérdései Nightingale parancsairól. Deputy Mulligan tuned Thornton's chatter out. He didn't think writers were particularly useful people. And a huge manhunt for one stuck him as idiotic. Certainly not worth the missed opportunity for coffee and pie.
It wasn't even clear what the man had done, except run from them at the trailer park. Mulligan knew he wasn't alone. The sheriff's patience with the Fed was running out. Mulligan figyelmen kívül hagyta Thornton fecsegését, szerinte az írók kifejezetten hasznos emberek, és egy hajtóvadászat nagy baromság. Annyit biztos nem ér, hogy ki hagyja érte a kávét és a pitét. Az sem volt világos, hogy mit csinált a férfi azon kívül, hogy elrohant a lakókocsi parkból. Mulligan tudta, hogy nincs ezzel egyedül, a sheriff türelme kezdett elfogyni az ügynök miatt. Children of the Elder Gods. Mennyi madárijesztő, meg tűzijáték van ide kihelyezve. Még nézőtér. Az a kettő most már demens tesó, milyen szuper felépítette ezt a helyet. Milyen szuperül felépítette ezt a helyet. Barry, de megint olyan viccesen álltál, Barry. Biztosan kirobbanó sikere lehetett. Pont mint ahogy most is. Ah! A karton kivágás. See, bestseller, no reason to worry. Your cutout's good as new, right where I left it. I'll come back for it once we have the place secured. Yeah, that's been my biggest worry all this time. We need to get this thing moved out of the way. This is as far as I got before they ambushed me. Oké. Na, aggódj, Barry, mindjárt megoldjuk. Oké. Menjünk inkább csak fel. Hey, I think Alan Wake here has something to say. What's that, Al? I'm Alan Wake. I'm always right about everything. And if I don't get my way, I'll sulk all day long. I'm always intense and moody. It makes me very attractive and mysterious. Right now, I'm just standing here because I need my best friend Barry to carry me. But that's okay. I can just take him for granted. I think I see what you did there. Yeah, it was pretty good. You want me to do my imitation of Barry Wheeler? No? Thought so. Kerekes Barry. Na befelé. Look at that thing, Al. They really went all out with this Viking crap, didn't they? Milyen szép viking hajójuk is van. Look at all this stuff. They must have done okay for themselves. So how come I never heard of these guys before? And this from the guy who learned about Ozzy Osbourne through reality TV? Anderson testvéreknek tényleg elég sok mindenük van itt a farmon, aztán mindenit. Bam! Oh, kávé! Mi barátaink is voltak Rammstein koncerten, és ők is azt mondták, hogy wow, ez nem semmi. Oh! Night Springs! Oh, Night Springs! Man! Brings back memories. Hey, remember when I got you that gig? Your first real writing job. What got you started? Was this one of your episodes? Nézzük közelebbről. The Dream of Dreams. That's by someone else. We join Mr. Jones as he explores the endless dreamscape, only to be brought to a sudden stop by a decidedly mundane situation. A long line of people. Hey, Jones, right? Listen, we're gonna have to wait until His Highness over there is good and ready. Oh, wow. Who's that? You don't know him? What are you, new? He's the guy dreaming us. Well, not just us. He dreams everything. All of this. But wait, no. I'm the one who's dreaming. I'm asleep. Isn't this my dream? Oh,
Oh, yeah. Sure. Get real, pal. You're just another dream. I'm a dream. You're a dream. The weirdo in the diving suit is a dream. And the girl made of smiles and sunshine is definitely a dream. But I'm pretty sure I'm dreaming this. Well, maybe you're a really confused dream. What am I, a shrink? All I know is I'm going with the smart guys. And they say that's the guy doing the dreaming. Right there. I don't know what that means. It means we keep him happy. No sudden falls. We make sure he has his clothes on when he goes out in public. No chases where the monster is nipping at his heels and he runs like crazy, but his legs don't seem to get him anywhere. None of that. Because he wakes up in a cold sweat. Yeah, precisely. So we wait till he wants to move on. Keep things nice and calm. Hey, something's happening here. Yeah? What's that? What? Can't you hear that? Oh, God help us, it's an alarm clock. Oh, it's you, isn't it? Please, man, I got a wife and kids. Please don't wait. Szép. Fasza. Valami rohadtul fénylik itt. Ja, ez csak az ablak, oké. Ó, de van ott egy papír. Pajzsuk is van. Nem semmi. Vannak köveik is. Az Anderson testvérek a 70-es években. It's 1976. Madness reigns at the Anderson farm. Contrary to all logic, the headiest ingredient of their moonshine is unfiltered water from Cauldron Lake. Ooh. The Andersons feel like gods. Odin can't stop laughing. He contemplates cutting his eye out. Tor runs across the field, naked, shrieking, hammer in his hand, trying to catch lightning. Their songs have power. Something ancient is stirring in the depths, coming back. 1976-ot írunk. Őrület ereszkedett az Anderson farmra. Minden logikának ellentmondva holdfényük bódító összetevője a Cauldron-tó szüretlen vize. Júj. Andersonék istennek érezték magukat. Odin sem tudta abba hagyni a nevetést. Fontolgatja a szeme kivájását. És van egy iPad-se. Thor átfut a mezőn mesztelenül sikoltozva, kalapáccsal a kezében, a villámlást próbálva elkapni. Dalaiknak hatalma van, valami ősit ébredezve a mélységben, ami visszatér. The Viking boat looked imposing, almost like a battering ram. Hiszem egy kis babujás megyek aludni. Jó éjszakát és jó fingorázgatást. Szemfedő. Köszvernat. Asgard ősi istenei, az 1975-ös Ragnarok turné, tisztelet mennyei Dűnek és Haragnak. Milyen sok helyen voltak, azt a mindenit. Oh-oh! Fúrod, Erik! Látod, hogy ezt most jól megkaptad? Hogy lehet ilyen érzéketlen, aki nem tudja, hogy hétvégén is dolgoznak emberek? Most nézem, hogy ez egy koporsó. Szóval igen, kitartás mindenkinek, aki hétvégén is dolgozik. Been there, done that. Én továbbra is úgy örülnék neki, hogyha egy héten max csak 4 napot dolgoznánk. És reggel 8 óra előtt illegális felébredni.
kimentél innen? Ennek őszintén örülök, Barry, egy picit elfoglalt vagyok, bocsáss meg. De igyekszem. Wow, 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 wow! Milyen élhető lenne, igen. Nem kéne senkinek a hülyére dolgoznia magát. Lecsó kedvzembelet. Lecsó kedvzembelet. Babgulyás, lecsó. Kanaki kedvzembelet. Lehet Brian most ért magához egy órákkal később. Ryan a hú kedvzembelet. Nem minném, Roderick, szerintem csak most kezdi el felolvasni ez a sok kedves ember rétételt, amit te meg Beatrix intéztek szerintem még órákkal ezelőtt. Egész biztos vagyok benne, hogy ez történik most, igen. Megint ez a piros szék. Megkimentem az elektromos kábelnek, mint egy igazi faszkalap. Fejhé fakasz. Igen. Konkrétan az történik most. Nemrég nézegettem álláshirdetéseket, és az volt a követelmény között, hogy 12 órás műszakvállalása. Van ilyen? Olyan vadálláshirdetések vannak, Vernot, megőrülsz. Itthon Magyarországon. Elfáradt 5 emberben. Erről eszembe jut valami, a baráti társaságunkból az egyik srác azt mondta, hogy úgy kell dolgozni, olyan ütemben, olyan sebességgel kell dolgozni, ahogy az égen a csillagok haladnak. Lassan, szép lassan, megfontoltan. Brian is pontosan ugyanezt csinálja, Roderick. Lassan, megfontoltan, ahogy az égen mozognak a csillagok. ...12 órában Németországban, oh. Das ist schlecht. Wow! Those geezers had quite a production going on. Ooh, you know what, Al? If we make it through this alive, I'm gonna start representing them. Yep, sell this stuff online, maybe get a... Nem semmi, hogy abból a vízből főzték az alkoholjukat, ami... ahol az a sötét erő lakozik. Konkrétan lefőzték a sötét erőt és megitták. Ez milyen Chad mozdulat? Most így munkáról eszembe jött egy film, azt hiszem az a cím, hogy Amerikai szépség, és ott volt az egyik főszereplő csávó, aki már ilyen ezüst éveiben járó hapsi. És a film egy pontján kattan egyet, és azt mondja, hogy ő nem akar igazából ilyen nagyon jó kereső, de rengeteg kötelezettséggel és odafigyeléssel, meg felelősséggel járó állást, nem fogja, eldob mindent, bemegy egy gyorsételmi lánchoz, leül a főnökkel, és azt mondja, azt a munkát adja nekem, ami a lehető legkisebb felelősséggel jár. Mert szeretne pénzt keresni, de nem akar idegeskedni. Most is dolgozol reggel 6-ig. Embertelen. Kitartást mindenkinek, aki ilyen geci sokat dolgozik, nem csak hétvégén, hanem az év minden egyes napjában.
Mi ez a hang? Roderick a szuperkedves ember? Yeah. Nyisd ki a siló ajtaját Barrynek. Oké. Ah, lehet még feljebb menni, oké. Milyen menő ez a lámpa. Ilyen jó nagy fénye van. Itt megy felfelé egy létra. Egy rádió adja ki ezt a hangot. As you regular listeners know, I tend to work through the night, but I'm not the only one. Deputies Mulligan and Thornton are taking a couple of moments off their busy schedule to join me here in the studio. Boys, how busy are you now? Deerfest is almost here, isn't it? I bet that keeps you in business. Pretty busy, yeah. Actually, Pat, we've been real busy with other stuff, which concerns an ongoing investigation. We can't talk about that, Thornton. I wasn't gonna say anything. I was just saying we got, you know, other irons to fry. And how would you compare your workload to last year's? Things have seemed relatively peaceful to me, but people do tend to get a little wild. Killer Frequency, de jó játék volt az úristen. It's pretty wild. There's been all sorts of trouble this year. Vandalism, fighting, public disturbances. A lot of people gone missing, too. Yeah, it's pretty much the usual stuff, Pat. Just, you know, a lot more of it. Now, is it just me, or does Deerfest get wilder every year? People seem to be more drunk, at least, or they start earlier. More drunk. Oh, it's definitely not just you, Pat, but... Definitely, Pat. Hey, I'm talking here, Thornton. Oh, shoot, I lost my train of thought. Not just me. Oh, yeah, it's wilder, Pat, but actually most of the trouble seems to be coming from Milyen sok ital van még ott? people who ought to know better, you know? Feltéve, ha azok meg vannak töltve. Well, that's nice to hear at least. Boys, I want to thank you for stopping by. I'll let you get back to your patrol. Sure thing, Pat. Yeah, sure thing, Pat. A moonshine. Oké. Oh, szuper. Köszönöm, Roderick! Tényleg szuper kedves ember vagy. Rú! Ezt nem értem, Roderick. Ajajaj, ne álljunk itt, mi faszabálon! Jé! Bum! A mindenit. Most meg te veszel semmibe engem? Oké, felfogtam. Akkor válaszolj a kérdésemre, he?
Silókulcsok, oké. Meg is feledkeztem, hogy Barryel kell mennünk a silóért. Nem értettem, mire gondoltál az alatt, hogy semmibe vettelek. Al? Is that you out there, buddy? Yeah, it's me. Barry, de piros vagy. Oké, hagyni, jó éjszakát, hogyha ezzel azt mondod, hogy mész. Babujás lekvárral. Wow. Jó éjszakát és egészségedre. Hey, I think that's the farm on the other side of the field. This farm is a crazy place for crazy people. We should feel right at home then. Az biztos. Raspberry. Még egy kapu, oké. Roderick, ezt értem, de miért gondolod és érzed úgy, hogy le se vagy tojva? Talán most már eljutott hozzád a kérdésemnek a lényege. Én erre vagyok kíváncsi, hogy miért érzed úgy? Ha ne adj Isten, azért érzed úgy, mert nem reagálok minden egyes remek szóviccedre, az azért, mert meg szeretném érezni egészen a stream végéig a józan eszemet. És fú! Szerintem az élőadás első 2 órájában a chat annyira tele volt ezekkel a szar szóviccekkel, hogy nem akartam rá reagálni. Aztán láttam, mikor kitisztult és lenyugodott a dolog, utána már sűrűbben elkezdtem olvasni a chatet is, mert már nem volt számomra se fárasztó, amit látok. Úgy képzeljétek el ezt a dolgot az én szemszögemből, mint hogyha biztos van valami kedvenc hobbitok, amit tök mindegy mi van, imádtok csinálni. Na miközben azt csináljátok, valaki tart előttetek egy papírt itt a szemetek sarkában, ahol csak ezek a fárasztó viccek vannak végiglapozva, esetlegesen fel is olvasva hangosan is. Nagyjából itt tudom leírni az érzést. De nyilván elviselem, mert szeretlek titeket, és örülök, hogy támogatjátok a munkásságomat. És azért nem mondom azt, hogy úristen, fejezzétek már be, hanem inkább csak hagyom, hogy szépen elszórakoztassátok magatokat a chaten, és addig én is haladok a játékkal. Ó, Roderick, szerencsére ki tudom kapcsolni Briant. Sőt. Örülök, hogy Brian magától elfárad. Barry, úgy mész, mint egy robot, rendesen hallom a szervók sziszegését. Mennyi szemét. De tudom, mert hallani fogom. Wow. Még megvan a józan, gondolod? Talán igen, talán nem. Ezt is tudhatjátok biztosan, az az igazság. A Twitteren lévő fej is leírja azért, ez is milyen fej? Milyen fej van Twitteren? Annyi fej van Twitteren. Felük jó, felük nem jó. Ó, itt vannak a tűzijátékaik, gondolom. Ezekben a dobozokban is. Barry, a jó ég áldjon meg téged. Akkora helyet foglalsz el ezen a nagy pufi kabátodon, nem tudok csak úgy elsétálni melletted. Ó. Még a kakáldán is van termoszos kávé, ez igen. Old gods know the truth. Régi istenek tudják az igazságot. A hiányzó hét rejtélye. Again, Alice's screams rang in the stillness of the night. I saw myself run toward the cabin, flashlight in my hand. I followed my past self. I was an out-of-body observer,
a time traveler in a crazy drunken dream. This was the beginning. The night Alice had disappeared. The mystery of what had happened during the missing week was about to reveal itself. Újra megtörténik, elissük, a vízhangzott a csendes éjszakában. Láttam magam a faház felé szaladni, zseblámpával a kezemben. Követem régi önmagamat, egy testen kívüli megfigyelő voltam. Egy időutazó, egy őrült, részeg álomban. Ez volt a kezdet, az éjszaka, amikor Alice eltűnt. A rejtélyű mi történt a kiesett hét alatt, felfedte önmagát. Hajni, atyaig! Fú, az de kurva idegesítő lehet. Hatalmas türelmed van, hogy ott nem borított fel az asztalt. Plusz olyan vicces, mikor beindulszitek előre egy élőadás, és néha naponta ránézek, hogy a chatben esetleg történt-e valami, csak azt látom, hogy Roderick odaírt valami sztorit, amiből már csak a fele látszódik, és full kontextus nélkül látom az egészet. És nem értem, mi a franc van. Csak hogy Roderick mesél valamiről, aminek a 3/4 már eltűnt. Ó, az üzenet, amit jöttünk meghallgatni. What's her face? Cynthia Weaver. Right. Must be. Okay. We need to find Cynthia Weaver. We'll stay here for the night and head back to town as soon as it gets light. Ez a tényleg nagyon jó zene. Lots of hours before dawn. Might as well get some rest. And by rest, I mean drunk. Come on, Barry. This Ígyunk egy kis folyékony sötétséget. What the hell? Ezen a ponton már majdnem mindegy. You're a crazy bastard. I'm gonna stick by you, no matter what, ever, Al. Sure, like a brother. I'm a writer, goddammit. Correct. If I just wanted to, I could write 10 books a year. And they'd be the best books that year. No, you couldn't. That's right, I couldn't. But I could, because I'm a writer. What? What do they put in this stuff? I feel like my brain is coming out of my nose. I'm gonna get the recipe off those coots and be a booze millionaire. I just miss her, Barry. I just want her here with me. I know, Al. I know. It's gonna be okay. We're gonna make it okay. Barry milyen nagy. Csodolja, most a sötétség nem támad rájuk, most annyira sebezhetőek lennének. Oh. Ó, amiről írt. Testen kívüli szemlélők vagyunk. It was a crazy drunken dream, and yet it was more than that. It was the truth, a suppressed memory unearthed by the Andersons' moonshine. I was Birdlag Cabin. out-of-body observer. This was the night Alice and I had arrived at Bright Falls, the night Alice had disappeared. I had a chance to find out what had happened. I remember being surprised to see the cabin dark. Alice would have never turned the lights off. Kartonfigura feje, én nem ihatok folyékony sötétséget. I remembered thinking, I caught a glimpse of her form underwater, sinking into the darkness.
Diving after her was the last vague memory I had of that night. After that, the next thing I could remember was waking up behind the wheel of the crashed car and finding the first pages of the manuscript. I couldn't find her in all that blackness. I must have thought she drowned. Alice! Jagger had Alice, and so she had me. Alice! I'd been easy prey. Look at the cabin. Is there someone in the window? Alice? Maybe she didn't drown after all. Maybe she's inside. Alice! Yes. The dark presence had touched me. She had dug her nails into my brain and used me, made me her puppet. She must be here somewhere. Maybe upstairs in the study. Alice! Yes, that's where she is. You can apologize. Alice! You laugh at the whole thing together and put it behind you. Alice? She's not here. You were foolish to think so. No, she's dead. She drowned. No, no, no! It's your fault your wife is dead. You are guilty. All she wanted was to help you right. You killed her. Oh, hush. There's still hope. Cauldron Lake is a special place. Here, you have the power to change things. She wanted you to write. I will tell you what to do. You can write her back. The story will come true, and all will be well again. She had Alice, and the manuscript was the ransom for her. Roderick Vernos? Nem. Yes. All right. I'll fix it. I'll bring her back. No. I wrote it. I remembered it all now. In the dark, I'd written for days, a week, almost a complete manuscript of a novel entitled Departure. Jagger had been my editor, whispering in my ear, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. I thought I was saving Alice. Even with the cobwebs she put in my head, some part of me had been aware enough to write my escape into the story, to bring a light into the cabin to release me before I could finish, to interrupt the horror story before the ending, where darkness consumed everything and everyone. Zane was weak and far away, but I had written him into the story, and his light had been enough to set me free. It isn't here now. I'm here because it was written. I brought the light to set you free. You must hurry. We'll know I'm here. It will be back soon. It stole the skin of my Barbara a long time ago. She looks so old. I had woken up, confused and groggy, my mind consumed by darkness and fear. All I could do was to escape. The week spent in the cabin had taken its toll. I was barely conscious, and fading fast. It had to have cost Zane terribly, thrown him even deeper into whatever dark place he now haunted. But he had managed to weaken the dark presence, kept me safe that night.
my fault. That's right, James Joyce. It's your fault and you're gonna pay for it. Previously on Alan Wake. De kár, hogy nem hallgathatjuk tovább ezt a zenét, annyira jó pedig. Jagger had been my editor, making sure that the unfolding story would make her more and more powerful. Some part of me had been aware enough to write my escape into the story. Together we can create something absolutely wonderful. The lake, it does something to the works of art created here. It makes them come true. My mom gave me this old light switch. The clicker. Alice is being kept in a dark prison. I need to find Cynthia Weaver to fix this. It's your fault and you're gonna pay for it. Well, we're expecting a record crowd from the neighboring counties. Naturally, we hope to break the record set by last year's Moose Fest in our neighboring town, Walkery. Ladies and gentlemen, some people have asked me, what's the big deal about Deer Fest? And I think that this sums it up. It's about friendship and community. We've got a great party coming up, but let's try to hold it in until tomorrow and get through the night in one piece, all right? I have it. Someone will come for it when the time is right. Thomas said so. He wrote it. The key is insurance. It's my job to keep it safe. Safe in the light. Always in the light. All the manuscript pages were gone. The FBI agent had taken them. I think my tongue just took a crap in my mouth. Oh, wait, we're in jail now? Al, this is not good. That about sums it up. Légy, csak egy picit menj arrébb. I am never drinking again. Mi ez? I need to talk to Weaver. She's the one in the song. The lady of the light. What, the crazy lady? Whatever you say, Al, but we're stuck here. They're not gonna... interviewed Wake. I had some reading to do first, Sheriff, and let me tell you, it was an interesting read. Well, I've got you now, Raymond Chandler. It's all here. All the evidence, including conspiracy to murder a federal agent. There's no way you're walking out of here. You hear me in there, Bret Easton Ellis? Huh? Agent Nightingale, I want to talk to your superior. Well, we all want things, Sheriff. I wanted my... Look, that's not possible. Nightingale ügynök, mint egy robot. Agent Nightingale, I insist. Wake, what's wrong? Lady, are you stupid? It's a trick. It's an obvious trick. Okay, I've had enough of this crap. Wake, I'm gonna trust you with this. You're joking. Agent Nightingale, your opinion would matter more if you were sober and if I actually believed you were here on official business. Whoa! Get back in the cell, Stephen King. The only way you're leaving this place is over my dead... Wait a minute. I know this... Oh my god! Light. We need light. Agent Nightingale, you have been written out. It's the only way to fight this thing. In my office. I've got your things there. Follow me. Egy oldal, két oldal. Nightingale elolvassa a kéziratot. Nightingale tried to make sense of the manuscript. It was disjointed and strange. He didn't understand half of it, but it all rang true. Impossibly true. He took out his hip flask when he reached the page that described how he reached the page that made him take out his hip flask. It wasn't the booze that made his mind real. Nightingale próbált értelmet találni a kéziratban. Furcsa és összefüggéstelen volt, a felét sem értette, de mindig aznak hatott, egy képtelen igazságnak. Elővette a flaskáját, mikor ahhoz az oldalhoz ért, ami leírja, hogy ahhoz az oldalhoz ért, mikor elővette a flaskáját. Nem a pia bolondította meg. Ducks with the lights out. Stay cool. I can get the emergency power on. Nightingale-t megtámadja a sötét erő? Nightingale felt the situation veering out of his control, but the gun at least felt steady in his hands. He was ready to fire,
resolved that he would let this happen over his dead body. And yet he hesitated. He had seen this moment before, read it in the page. He was transfixed by the déjà vu and the horror that he was a character in a story someone had written. Then the monstrous presence burst in behind him and dragged him into the night. Nightingale irányíthatatlannak érezte a helyzetet, de legalább a pisztolyt szilárdan a kezében tarthatta. Tüzelésre készen állt, eltökélten arra, hogy ez csak a holttestén keresztül engedi megtörténni, és mégis habozott. Látta előre ezt a pillanatot, olvasta a lapon, teljesen átjárta a déjà vu, a rémület, hogy ő valaki történetének egy karaktere. Majd a szörnyű jelenés betört mögötte, és kihúzta az éjszakába. LOL. Pillantás. Fuck yeah. Café. No overthinker, I did not jump, and welcome. But wait, look! I jumped! I can jump! Here are your things. Wake, what do I need to know? What do you need from me? They can be hurt in the light, only in the light. And I need to find Cynthia Weaver. She can help me stop this. Light. Check. Cynthia. She lives in the old decommissioned power plant. I can get you there pretty quickly in the rescue chopper. Come on, let's get back to your friend. Bajtárs, Barry bajtárs. Taylor, I need you to stay here. What? Be van zárva az ajtó. Fetch our ride, but I have friends who need to be warned about this, and I can't be in two places at once. I need your help. Well, okay. Here's a list of people and phone numbers. I need you to call them and tell them you have a message from me. Night Springs, okay? They'll know what to do. Night Springs? Night Like Springs? that TV show? Gotcha. Oh, hey, that radio guy is on the list. Maine. Who's Frank Breaker? He related to you? My dad. Hey, is this like a secret society? Can you do this? You'll be safe here. The backup power's on. These guys need to be alerted, just in case we don't come back. You'll come back for me though, right? As soon as we get the chopper ready. Thanks, Wheeler. I owe you one. Okay, let's go, Wake. Through the back. My hangover wants a pizza. You think there's any way I could order one, Al? Hangover wants you to shut up and get to work. Szerintem nem. Hello, Mr. Breaker. This is Barry Wheeler. Yeah, I know it's late, but listen, the sheriff, Sarah, asked me to tell you something. She says Night Springs, okay? So I guess she... Yes, sir. Okay, No, she's okay. She's just busy, so she asked me to... Oh, no. Actually, I'm a literary agent, sir. I'm just helping her out because she's busy right now. Well, the one you'd most likely be familiar with is Alan Wake. You're kidding? Well, I'm glad to hear that, sir. I'll tell Al you said that. That's really nice. But listen, I really need to make some more calls here. You got the message, right? Yeah, that's right. Okay, thanks, sir. Bye now. Hey, the sheriff's dad is a big fan, Al. You're the best thing to happen to crime fiction since James Elroy. I think he was a little drunk, though. Hello? This is Barry Wheeler. I'm calling on behalf of the sheriff. Sarah says Night Springs. Okay? Okay, bye. Hello? Hi, Barry Wheeler. I have a message from Sarah. Night Springs. Okay? Bye now. Gondolom a többi nem lesz ennyire egyedi. Hello, ma'am. Sorry to bother you. Barry Wheeler calling for Sheriff Breaker. She asked me to tell you... Wheeler? Ma'am, she asked me to...
Elszóltam magam. Yes, but the sheriff asked me to... Yeah, I think this is gonna take a while, Al. You better get going. Man, yeah, but... No, wait. Ma'am, please, But the sheriff... But ma'am, I'm supposed to... Ma'am, just hear me. But Szegény. Na, itt lesz egy ellenőrző pont. Oh hell. Whatever took Nightingale must have broken the gate controls. We can't reach the Szuper. És szerintem a mai végigjátszásunkat itt hagyjuk abba, kedves lányok, kedves srácok, mert szerintem tök jó haladtunk, 2 fejezetet is megcsináltunk, és már csak 2 van hátra az alapjátékból, szóval legközelebb bízom benne, hogy majd a játék végére fogunk tudni érni. De így is jó sokáig, jó hosszan nyomtuk ezt a ma estét, szóval én nagyon-nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, támogatásodokat, hozzászólásaitokat, szuper jó viccelődéseiteket, mindent, amit élőben vagy utólag a videó megtekintése közben adtatok nekem. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, legyetek jók, vigyázzatok magatokra, és hamarosan találkozunk egy újabb videóban és vagy élőadásban. Na, szép hétvégét nektek, szerbusztok, sziasztok, hello, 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 hello!